Színésznek lenni. Fönn a színpadon is lesz elég. Jó napot kívánok! Kéne még fönn a színpadra. Fehér egyensúlyt elvitte. Ez a szín. De mégis. Hölgyeim és uraim! Sok szeretettel és nagy tisztelettel köszöntök mindenkit. Köszönöm, hogy megtisztelték lakossági fórumunkat, és mielőtt tovább lépnék, engedjék meg, hogy a magam és férfi társaim nevében köszöntsem a jelenlévő hölgyeket, és kiemelten meghívott vendégünket, Morvai Krisztinát, Európa Parlamenti képviselőt. És meghallgatják elképzeléseinket, a Jobbik elképzeléseit. Röpke két órában, és hogy is épülne fel ez a két óra. Bence János úrnak adnám át a szót, bemutatkozás és erejéig, illetve egy pár gondolattal vázolná az elképzeléseit a hármas számú választókörzetben. Majd ezt követően Krisztina gondolatai bárnak hallhatóvá, úgymond a színpadon vagyok, nem is a színpadon, de meg fogja oldani szerintem. És ezt követően lehetőség lesz kérdéseket feltenni. Én átadám azt, hogy Bence János úr, és akkor kezdjük. Szeretettel köszöntök mindenkit, és engedjék meg, hogy részletesebben bemutatkozzam. Sokan vannak a terem, akik nem ismernek. Bence János vagyok, hétfő óta úgymond 41 éves, születésem óta Simontornyán élek, lényegében az egész életemet itt töltöttem. Feleségemmel itt alapítottunk családot, pedagógus a helyi iskolában, és három gyermeket nevelünk. Utána lényegében választ is adtam arra, hogy miért vállaltam ezt a szerepet, és miért váltam jobbikossá. Megmondom őszintén, a gyermekeim és unokáim jövője irányt érzett aggodalomból. Ugyanis nem szeretném, hogy azt a sorsot kapják osztályrészül, ami a mi generációknak jutottak ki a rendszerváltás idején, 16-17 éves volt, és naivan mindent elhitt, egy kis nadrágszétbuzogatás, és már is jobb lesz. Szeretném, hogy nekik egy jobb világ jöjjön, egy szebb jövő, ezért harcolok és küzdök, ezért vállaltam azt, hogy 4 évvel ezelőtt is megmérettettem magam, és most is. Sokan mondták annak idején, hogy a hirtelen fellángolás a Jobbik részéről majd elmúlik. Nem múlott el, itt vagyunk, az elmúlt 4 évben járuló környék településeit, ahová tudtunk, elmentünk, lakossági fórumot tartottunk, és a lakossági fórumon begyűjtöttük az emberek véleményét, mert nekünk a Jobbiknak ez nagyon fontos. Ez alapján írtuk meg és bővítettük ki úgymond a 2010-es választási programunkat a 2014-es évre. Azért mondom, hogy kibővítettük, mert a problémák száma az önök véleménye szerint és mi véleményünk szerint is nem csökkent, hanem nő. Az elmúlt 4 év kormányzása katasztrofálódott több területen. Milyen területeken? Egy statisztikát mutassam önöket. Nézik önök is a híradót, nézik az újságot, nézi mindenki. És ebből le kell szűrnünk az igazságot. És ezek a számok mindig a háttérben vannak. Kerekítsük fel a magyar lakosságot, ér a cirka 10 millióra, de sajnos már annyian sem vagyunk. És egy érdekes statisztikai adat. 4 millió ember él a létminimum alatt. Felnőtt a gyerekek mindenki. Ez a mai Magyarország. Ez 40%. 20% él mély szegénységben. Ez hozzá még 2 millió. Ez 6 millió ember Magyarországon a 10-ből. Ha hozzáadjuk még ehhez, aki nem kerülne bele a statisztikába, azt a fél millió magyart, és már nem csak fiatalokat, komplet családokat, akik külföldön keresnek boldogulást, gazdasági emigránsok lettek, 6,5 millió ember számára hozott nyomort az elmúlt 24 év politikája. Pártállástól függetlenül. Ugyanis mi jobbikosok azt tartjuk, hogyha nézünk valamit, nézzük egészben.
Nézzük a rendszerváltás óta eltelt időszakot, ne bontogassuk 4 és 8 évekre, mert ha végig bontogatjuk, akkor azt mondjuk, hogy lebontjuk az elmúlt fél órára, történt velünk valami rossz, nem, büdös statisztikánk van, milyen hetét minden. A valóságban nem ez van, mi az elmúlt 24 évet dobtunk bele mérleg serpenyőjébe, és ez alapján írtuk meg a programunkat. Mit tartalmaz a programunk, mi az, amit én plusz problémának mondtam még. Az első ilyen nagyon fontos pont, amit a Fidesz megígért, én is itt voltam ebben a teremben, és mit pár bizonygatta, hogy Orbán Viktor vidéki fiú megvédi a magyar földet. Látok itt pár arcot, aki szintén itt volt, Orbán Viktor jelentem nem védte meg a magyar földet. Elolvastuk a földtörvényt, hol van menünk az úri huncutság, a kiskapu, utoljára azzal mondították az embereket, hogy majd a helyi földbizottságot. Nem mondták, hát igaz, nem úgy sikerült, de majd a helyi földbizottságot. Ott is megtaláltuk a kiskaput a helyi földbizottságoknál. Teljesen jogos, az elővásárlási sorrend. Aki úgymond tulajdonon belül van, osztatlan közösbe, szomszéd, falubeli nagynéni, nagybácsi, bárki, csak az elején van egy apró kis mondatrészle. Egyenlő feltételek mellett. Tehát, ha a szomszéd földtulajdonos ugyanúgy 5 millió forintot fog kínálni a földért, mint Hanszi a svájci állampolgár, akkor rúghat mellette labdába, akkor jön az elővásárlási joga. De a magyar földtulajdonosok nem arról híresek, hogy a bankszámláikon 100 milliókat rejtegetnek. Nem úgy, mint az elmúlt 24 év politikai elitjének csúfolt társaság tagjai, vegyük itt például Simon Gábort, úgymond a baloldal részéről. Mindenki van, volt pénze, hál' Istennek mondjuk így, de nem ők tényleg csak volt pénze földet vásárolni, de mondhatnám tovább is. Az elmúlt 24 év kormányai egyszerűen az országot, nem csak az EU használta pénzszivattyúnak ők is. Nézzük meg, mit történtek, pörög most ez a kampány, ami véleményem szerint meglehetősen mondjuk ezt, hogy gusztustalan. Ez egy sárdobálás a két másik párt részéről, értem ez alatt a jelenlegi kormánypártot és az MSZP-t, ők egymással fociznak, egymást ütik, és szó sincs arról, hogy bármiféle programjuk lenne. És nem készítettem fel az asztalra egy programot, de igenis Jobbik Magyarországért mozgalomnak van egyedül program mostani választásokra. Mi készültünk egyedül egy program központú választással. Mi erről szerettünk volna vitatkozni, nem arról, hogy ki vicsorog a plakáton. Gyurcsányi vagy Orbán. Mi erre nem vagyunk kíváncsiak, és hogy valljuk be egymás között. Önöknek. Fog az valami jót hozni a jövőben? Hogy kinézett csúnyában arról a plakátról, vagy kinézett szemben? Semmi. Ez nem választás, ez egy valóságsói. Mi ennek nem kívánunk részesei lenni, ezért indítottunk egy pozitív kampányt, de megjelölve a problémákat. Itt elmondtam a föld problémát, hogy a külföldiek földvásárlása nincs meggátolva. Ott van Ágyál Józsefnek a föld jelentése. Talán 5. vagy 6. Az oligarchák a 10% elvitte a földeknek a 70%-át. Elvitte a kis gazdálkodók elől. Kérem, nem ez semmi a magyar vidékből. Gyártják a statisztikákat, hogy hány természetes személy nyert földtulajdont. Ugyanúgy természetes személy az, aki elvitte 1800 hektárt, meg aki kapott 3-at. Statisztika szerint nagyon jó, egész kiigyelített a statisztika. Csak 3 hektárból nem lehet megélni, nem lehet gazdálkodni. 1800 egy úgymond a magyar körülmények között is full luxus. Van még egy, nem is azt mondom, problémánk, egy lehetőség. Nem szoktuk a Jobbikban ígérgetni, és ez nem is ígéret. És a politika teljesen elvitt más irányba. Egyik azt mondja, nekem nem kell, a másik azt mondja, hogy nekem kell, úgy elfelejtették a térség lakóit. Mint ha nem is lennénk, nem is léteznénk. Ez a paksi atomerőn bővítés. Tudom, nem mindenki szereti az atomenergiát, én is mondjam azt, hogy szükséges rossznak tartom. De tudomásul kell vennünk, hogy kell lenni egy alaperőműnek, egy alaperőműbi rendszernek, ami megtermeli az áramot. Ott van a Jobbik programjában. Mi ennek kb. 40-50%-ot szántunk. Fölötte jönnek a megújuló energiaforrások és a többi. Mit jelent ez nekünk? Újságot, aki olvasott, többféle számban magam is belekeveredek néha, valaki azt mondja, hogy 6000 munkahely létesül Pakson, csak az építkezésen, figyeljenek, ez csak Paks és csak az építési terület, vagy 10000. És ez még mindig csak Paks. Hogy a környéken mennyi céget fog idehozni, akkor nem emel szót senki. Minimális számítások szerint munkahelyekben, ha úgy valósul a beruházás, hogy mi jobbikosok szeretnénk, hogy az a térség, ami viseli az erőmű terheit, viselje a hasznát is, ennek a mennyiségnek kb. 50%-et, azaz 3000 munkahelyet hoznak kb. A környéknek, vagy 5-öt. Nem is a számokkal labdázva. Felhívjuk lakossági fórumokra a figyelmét mindenkinek, hogy választási fórum, választások előtt állunk, milyen lehetőségek állnak a környék embere előtt, a vidék embere előtt. Munkáról fogunk dönteni. Nem politikai pártokról, nem az én személyemről,
nem az ellenfeleim személyéről lesz szó, hanem hogy önök akarnak-e munkát, akarnak-e maguknak, családtagjaiknak, és akarnak egy viszonylagos jólétet, mert ez azt fogja hozni nekünk. 1500 milliárd forint az erőműépítésből a magyar rész. Ízlelgesse mindenki, ez óriási pénzt ki sem lehet fejezni. Ezt mi hétköznapi emberek föl se tudjuk fogni, hogy mennyi. Életünkben nem fogunk ennyit látni. Ennek kb. 50%-a valósulna meg úgymond a térségben egy normális beruházásnál. Miért mondom mindig ezt, hogy normális meg becsületes? Mert három út van. Az elsőben egybe fogom venni az MSZP-t és az LMP-t, a politikai pártot, mindegyik leállítaná. Az LMP az a zöld érvek alapján, majd megoldjuk valahogy, az MSZP szigorúan politikai érvek alapján akármit mondanak. Aki az erőműberuházásnál kormányon lesz, az fog fölözni. Ezt mindenki tudja. Vagy ők, hogy a Fidesz, ők így gondolják. Ők ezért vannak most ellene. Nem javaslom senkinek, meglepődve néztem, meg is szoktam nézni, hogy van az ellenfeleimnek a kampányvideóit, riportjait. Képzeljék, az MSZP észrevette, hogy létezik Nagyszékely és tönkrement. 24 év után észrevette az MSZP sejt, hogy van egy Nagyszékely falu Tolna megyébe, ami zsákfalu, alig születnek gyerekek, és nincsenek munkahelyek. Köszönöm szépen az a párt, akinek 24 év kell ahhoz, hogy észrevegye a saját rombolását, milyen párt az. Én azt mondtam, hogy ez egy álszent viselkedés. Mi jobbikusok az elejétől fogva ezzel kampányolunk, és könnyű dolgunk van, ugyanazt mondtuk 2010-ben, ugyanazt most, egyszerűen igazat mondunk. Van a menő második fogása, ő jellegi kormánypárt. És a jellegi kormánypártról beszélek, azt tudni kell, hogy az erőműnél az erőművi őscégeket, akik ott dolgoztak, egyszerűen ki tudja a közgép. A Paksi erőmű területén a közgép dönti el, hogy ki jut munkához és ki ne. És itt van nálam az a filozófiai kérdés, nem tudom eldönteni, hogy a kormány érdekszférájába tartozik-e a közgép, vagy a közgépébe a kormány. Nem tudjuk eldönteni, hogy ki az, aki a döntéseket hozza, és ki befolyásolja jobban a gazdaságot. A menü második pontja ezt tartalmazza. Ha világosan akarom mondani önöknek, itt van a fideszes ellenfelem, ha őt válasszák, őt bízzák meg a térség képviseletével, ő nem tudom felállítani egyetalont, az elmúlt 8 évnek a munkáját. Ő 8 év országgyűlési képviselő. Nem azért, mert jobbikos vagyok, mert nagyon radikális, de az én szememben az ő munkája a nullában egyenlő. Nem tett semmit, nem járt sehol, és ő mondja, hogy változatlanul folytatni fogja a munkáját. Én személy szerint köszönöm, nem kérek belőle. Nem tudom, hogy önök kérnek-e belőle, remélem, hogy nem. Mert itt van egy olyan, mondjam, hogy veszélyhelyzet. Gondoljanak bele, amikor fideszes szem fog figyelni, fideszes közgépes kezet, hogy lop-e. Észre fogja önök szerint venni? Nem, eddig se vették észre, eddig is minden rendben volt. És tudok javasolni egy harmadik utat önöknek, az a Jobbik. Tudom javasolni a Jobbik kiállását, a nagyon szigorú politikai és szakmai felügyelet mellett az erőműépítésnél. Most se fogok önöknek hazudni. Magyarországon a korrupciót meg a lopást nem lehet megkorlátozni, csak csökkenteni. És én minden erőmmel azon leszek. Minden erőmmel azon leszek, hogy minél több térségi cégnek jusson ott munka. Személyesen fogok elmenni a településekre, falvakba, városokba, engem bíznak meg a képviselettel, és toborozni fogom a cégeket, és segíteni fogok munkaerőt toborozni. Azért nem mentem el innét, azért nem költöztem el, mert hiszek abban, hogy minden térségnek élni és működni kell. Tamás Paksi kis térségnek, vagy választókörzetnek is. Hát gondoljanak bele, ha mindenki elmenekült volna mindenhonni. Most Angliában se lenne jobb, ahol a magyarok mennek. Azért lett a világon mindenhol jobb, mert az ott élő emberek kiálltak azért, hogy nekik jobb legyen, és megküzdöttek érte. Én ezt kínálom fel önöknek, hogy meg fogunk azért harcolni, hogy amennyi jó megvalósulhat az erőműépítkezésből, az ebben a térségben valósuljon meg. Pakson, Dunaföldváron, Németkéren, Simontornyán, egészen végig magyar keszélyig. És van rá példánk. Lehet bármit hazudni. 30 jó pár évvel ezelőtt is így volt. Én magyar keszélyt is jártam be. És még egy dolgot tudok önöknek felajánlani. 4 éve is sok emberrel beszélgettünk, és megmondom őszintén, most még többen nagyon sokat szólítanak meg. És egy dolgot kér mindenki tőlem, amit 4 évvel ezelőtt vállaltunk. Ha engem bíznak meg a képviseletükkel, nekem szavaznak bizalmat. Én a térség mind a 34 településére, minden évben egyszer el fogok menni, fogok tartani egy ehhez hasonló lakossági fórumot, és be fogok számolni önöknek, az ott élőknek, hogy milyen munkát végeztem az elmúlt egy évben az országgyűlésben. És az ott élő emberek, ahogy önök is, számon kérhetik rajtam, hogy mit csináltam. Én ezt vállalom, és minden jobbikos képviselőtársam ezt vállalta. És azt az mellé vállaljuk, hogy azt mondjuk, hogy a politikus ne legyen egy felső paszt, egy külön ember. A mentelmi jogok eltörlését ne bújhasson el a politikus mögé. A politikus, mint törvényalkotónak,
a dupla büntetési tétellel való büntetését, ugyanis hogy néz ki, hogy pont a törvény alkotó sérti meg a legjobban a törvényt. És egy harmadik, a tisztánlátás vége. Mondjuk azt, hogy tiszta vizet tudjunk önteni Magyarországon a pohárba. Az elmúlt 24 év összes titkosításának a feloldását. Tudni akarjuk, hogy a rendszerváltástól idáig az elmúlt kormányoknak a tisztségviselői, politikusai mit követtek el. Mert ezt ellenünk követték el, olyan dolgok vannak letitkosítva, aminek a mai napig fizetjük az árát, az adóforintjainkból. Beáldozták a mi jólétünket, mondjam azt, hogy az őstikliáért. Ezt tudom önöknek ajánlani, mint jobbikus, mint képviselőjelölt, és nem is rabolnám mondani, hogy Krisztinától a szót. Nagyon szépen köszönöm, hogy meghallgattak. Közelebb, hogy tudjuk beszélgetni, mert én mindent, ami politikusként tudok, azt az ilyen beszélgetések során tanultam meg, és úgy érzem, hogy képviselő, Európai Parlamenti képviselő vagyok, ennek a foglalkozásnak a neve is azt tükrözi, hogy képviselnem kell a magyar embereket. És úgy tudok képviselni a magyar embereket, hogyha meghallgatom őket, kérdezek és beszélgetünk. Minden egyes ilyen találkozásnál tanulok. Tegnap például 60-ban volt egy lakossági fórum, és egy nagyon, úgymond ez a rossz kifejezése, egyszerű asszony, egy iskolázatlan, nehéz sorban élő asszony, szegénynek gyakorlatilag egyetlen foga sem volt. Egy nagyon fontos kifejezést mondott, amin azóta is gondolkodom, és ez az volt, hogy tudja, úgy élünk mi ezekben a gyárakban, ezekben az ilyen összeszerelő üzemekben, hogy lecserélhetőek vagyunk. Mindig azt éreztetik velünk, hogy mi tárgyak vagyunk. És ez azóta is ott, mint bele is borzogtam most, ahogy ezt kimondta, azóta is ott motoszkál a fejemben, gondolkodom rajta, érlelgettem, ez egy rossz kifejezés. És az adott eszembe, hogy tulajdonképpen azt a rendszert, amit a rendszerváltással szoktak mondani, hogy elkezdődött, de soha nem adnak neki nevet. Ugye az úgynevezett rendszerváltás, akit nem látok, attól elnézést kérek. Jó lenne mindenkivel szemkontaktust tartani, esetleg, hogyha előbb bejönnek, akkor látjuk egymást. Tehát ugye az előző rendszert, azt van, aki szocializmusnak nevezi, van, aki államszocializmusnak, van, aki kommunizmusnak, de hogy a úgynevezett rendszerváltással létrejött rendszert hogy nevezik, ez, tehát erre nincs szerintem bevett kifejezés. És nekem tegnap ott az van a színemben, a fejemben, hogy, az emberek tárgyiasításának a rendszere az, ami létrejött. Mert hogy valóban ezekben az összeszerelő üzemekben is, bár azt hallom, hogy a Philipsnél, amit van a környéken, állítólag jobb körülmények között dolgoznak az emberek, nem annyira teljes munkajogi jogfosztottságban, mint amivel találkozunk szerte az országban, mert ugye azt mesélik, hogy gyakorlatilag egyik napra a másikra utcára tehetők az emberek. Ha valaki panaszkodni mer, akkor van ez a bizonyos teljes tárgyasítás, hogy 15-20-an várnak a munkahelyekre, kívül tágassal, úgyhogy lecserélhető vagy. Majd összehasonlításképpen mondom, hogy én szerintem mi, hogy hogyan kellene ez, mert most nagyon foglalkoztat a munkavilága, és el is határoztam, hogyha az önök bizalmából újra választanak, és mivel Európai Parlamenti képviselő leszek, akkor munkajogi bizottságba szeretnék bekerülni, mert úgy érzem, hogy a munka a legfontosabb terület a magyar emberek számára. Amikor jöttünk kollégámmal, Almási Lajos operatőrrel ide ma, nézzük, hogy milyen káprázatosan szép táj ez, ahol önök élnek, és meg is fogalmaztam Lucsinak, hogy olyan kíváncsi vagyok, miből élnek itt az emberek. És akkor elkezdtem gondolkodni, hogy milyen érdekes, ez egy milyen egyszerű kérdés, hogy miből élnek az emberek. És hogy ez az egyszerű kérdést, mintha nem tették volna fel az úgynevezett rendszerváltásnál. Hogy miből fognak élni az emberek. Mert hogy ugye mi történt,
drámai dolgok történtek, tragédiák, és szerintem egy abszolút feldolgozatlan része a lebbiakori történelmüknek, hogy mind mentek keresztül az emberek a rendszerváltáskor. Ugye csak a pozitív dolgokat szoktuk ünnepelni, tévedés ne essék, én is antikommunista nevelést kaptam, stb. Nem sírom vissza az előző rendszer, de ugyanakkor az emberekkel beszélgetve megtapasztaltam, hogy mit jelentett a magyar emberek számára az, hogy például a saját szemük láttára tették adott esetben a Földdel egyenlővé, dózerolták le azt a gyárat, ahol ők az életüket töltötték. És ahol értelmes munkatevékenységet végeztek. Nagyon érdekes dolog, hogy a bűntudatkeltés a magyar emberekben, ami működik, ugye egyfelől a, nem tudom én, a náci múlt miatt, mert ilyesmit állandóan hallgat az ember az Európai Unióban is, de gyakorlatilag a kommunizmus miatt is szinte a magyar emberekben éreztettek bűntudatot. Ez most állt össze így sok-sok ember meghallgatása után a fejemben, hogy mintha a rendszerváltozás után azt mondták volna, hogy hó, hát ez a tervgazdálkodás, meg azok a szörnyű gyárak, meg az az ipari tevékenység, meg minden, hát ez egy olyan semmivel kellő dolog volt. És azt éreztették az emberekkel, hogy az, hogy ők üzemekben, gyárakban dolgoztak, és mondjuk autóbuszt állítottak elő, vagy konzervet, vagy cukrot állítottak elő, vagy minden egyes lakossági fórumon elmondom, hogy az én édesanyám divatszakmában dolgozott, és rengeteget jártam gyerekkoromban divatbemutatókra, és ott mentek a kifutón a gyönyörű manökenek a szép, igazán jó minőségű, szép magyar ruhákban, amiket magyar gyárakban magyar munkások állítottak elő, és volt magyar cipőgyár, volt kesztyűgyár, volt táskagyár, volt kalapgyár, és bárhol a világon megállhatták volna a helyüket, azok a modellek, amiket ott a modellhölgyek felvonultattak. És azt éreztették az emberekkel, és megbetegítették az embereket azzal, hogy amit te ott csináltál, az tulajdonképpen értelmetlen és értéktelen volt. És elkezdődött valami, ahol viszont nem kérdezték meg, hogy de mit fognak az emberek csinálni? Miből fognak élni? Az oké, hogy leprivatizálták egyik napon a másikra ezeket az üzemeket, gyárakat, és vagy ugye a volt pártitkárok, meg igazgatók kezére került a gyár, az üzem, vagy pedig ez egyáltalán nem nevetséges, csak kedvesen egymással mosolyogtunk egy óráit az első sorban, de ugye inkább sírnunk kellene. Vagy elprivatizálta a pártitkár, az igazgató, stb. Vagy külföldi kézre került fillérekért, és mit csináltak a külföldiek? Fogták a kulcsát a gyárnak, az üzemnek, becsukták az ajtót, és eldobták a kulcsot. Mert csak piacnak kellettünk nekik. Csak piacnak, illetve az emberek pedig fogyasztónak kellettek, hogy ez egy gondolt, hát sokszor rossz minőségű dömpingáró vacakot elfogyasztunk, és fogyasztunk, minél többek, most nagy bajban vannak, mert sikerült egy válságot csinálni ezzel a rémes rendszerrel, és az emberek nem fogyasztanak, és ez ugye sok minden tönkre megy, és ez a privilegizált vékony réteg is most egy picit kezd bajba lenni, bár ők a különböző spekulációikkal azért mindig megúszszák. Ez történt tehát az iparban, a mostani munkások milyen körülmények között dolgoznak, majd nagyon megkérem önöket, hogy meséljenek önök is nekem, és elsősorban mondom, erre a kérdésre vagyok kíváncsi, erre a kérdésre való feleletre, hogy miből élnek és hogyan élnek itt az emberek. Mindig reménykedünk, hogy talán az ország nyugati fele ugye szerencsésebb, mint az igazi kelet-magyarországi térségek, Miskolc környéke, stb. Ahol azt tapasztaljuk, hogy az emberek fölkelnek hajnalban, nem azért, hogy meg a falu helyen is, nem azért, hogy megetessék az állatokat, mert a mezőgazdaságot azt már sikerült teljesen tönkretenni, hanem azért, hogy felüljenek a rozogó állapotban élő távolsági buszra, és beugrizzanak a közeli városba, vagy kevésbé közeli városba. Már a buszon gyomorgörcsük van, hogy be fogok-e érni, nem megyek tönkre a busz, nem robban-e le, odaérek-e, és ha odaérek, akkor lesz-e aznap munkám?
mert olyan szintű a munkajogi jogfosztottság, hogy ez adott gyárakban is, hogy ezek a gyárak többnyire vagy külföldi kézen vannak, vagy pedig mindig figyelmeztetnek, és be is tartom most már ezt a figyelmeztetést. Nem mindig csak a multikat tessék szívni, Krisztina, meg a külföldieket, mert sajnos a magyar munkaadó is ugyanolyan rosszul bánik a munkaerővel ezekben a gyárakban. Tehát összeszerelő üzemekben dolgoznak az emberek. Nem lehet kitalálva, hogy milyen legyen ez a magyar gazdaság. Nem, mivel nem gondolta senki végig, hogy miből fognak élni az emberek, föl sem merült, hogy esetleg abból az ipari termelésből mégis kellene valamit tartani. Vagy hogy kellene, hogy legyen önálló gazdaságunk. Nem, mint egy gyarmaton összeszerelő üzemek vannak, ahol mondom, teljes munkajogi jogfosztottságban dolgoznak az emberek. Általában nem tudom, hogy itt hol, hogy van, máshol ilyen külföldi tulajdonban lévő munkaerő kölcsönzőkön keresztül kölcsönzik ki az embereket, ami megint csak olyan, mintha valamiféle tárgyak lennének. Emlékszem, régen volt ilyen iparcikk kölcsönző, hogy nem tudom, hogy milyen ipari porszívót lehetett kölcsönözni, vagy írógépet, vagy ilyenek, hogy azt kölcsönzi az ember, nem embereket kölcsönöznek, nem? És észrevétlenül ebben a furcsa rendszerben, ebben az embereket tárgyiasító rendszerben már föl se tűnik a fülünknek, hogy munkaerő kölcsönző, hogy az tulajdonképpen mi is. Tehát ezeken a munkaerő kölcsönzőkön keresztül nagyon rossz feltételekkel, 70-80 ezer forintot keresve dolgoznak az emberek. Zárójelben mondom, hogy ezeknek a 70-80 ezer forintnak a nagy részét most már talán ez változik, de külföldi energiacégeknek adják le, illetőleg külföldi élelmiszerláncokban, külföldi élelmiszerekre költik el. Egy olyan országban, amit mezőgazdasági nagyhatalom volt, és mezőgazdasági nagyhatalom lehetne. De miért nem az? Többek között azért, mert a föld az úgynevezett rendszerváltás után, nem is mindig szívesen teszem hozzá egy úgynevezett rendszerváltást, mert ugye nem divat mondani, hogy rendszerváltást, ezt nem szabad mondani, mert nem is volt rendszerváltás, csak gangsterváltás, meg módszerváltás. Én szerintem azért rendszerváltás volt, mert volt egy olyan rendszer, amiről én próbáltam beszélni, hogy volt valamiféle gazdaság, amik, hogyha ugye a KGST keretei között is, Magyarországnak igenis végeztek emberek értelmes olyan munkát, aminek volt valami eredménye, valami produktuma. Emberek leélték az életüket munkahelyeken úgy, hogy kezdő szakmunkástanulóként bekerült egy gyárba, és adott esetben onnan megy nyugdíjba. Kollektívákhoz tartoztak, voltak munkatársak, akik egymással beszélgettek. Halló, most például nagyon sok helyen nem engedik meg azt, hogy a munkatársak egymással beszélgessenek, akkor se, hogyha a munkaművelet az nem igényelné azt, hogy teljes némasság legyen, de akkor se szabad beszélgetni. Mert jobban nem beszélgetnek, akkor végében szövetkeznek valamire, hogy valamiféle jogokat követelnek maguknak. Az pedig a tárgyiasított munkaerő milyen alapon is csinálná, hiszen ő gyakorlatilag rabszolga és valahogy csődben. Tehát, hogy voltak munkahelyi kollektívák, ahol emberek emberi kapcsolatban voltak egymással, meglátogatták egymást, ha valamelyik beteg volt, meglátogatták, hogy gyereket szült, tudtak egymás életéről, és a többi. Ebben az elembertelenedett és tárgyiasított világban, ezekben a különböző összeszerelő üzemekben nincsenek emberi kapcsolatok, és egyáltalán nincsenek embernek tekintve azon dolgozók. Ez a tapasztalatok, de majd önök megosztják velem, hogy remélem, hogy talán itt másképp van. Már most hozzáteszem, hogy az, hogy ezek az állapotok létrejöttek, az nem valamiféle természeti csapásnak az eredménye. Tehát ezt nem szabad úgy tekintenünk, hogy hát ez így történt. És pláne nem szabad úgy tekintenünk, hogy mi magyar emberek vagyunk ezért a felelősek. Hogy mi csak ennyire voltunk képesek. Nem. Ez döntéshozóknak a tudatos döntései következtében alakult így. Ahogy János is beszélt róla, egy karikatúrával tudnám ezt jellemezni, nemrég láttam egy karikatúrát arról, hogy tulajdonképpen hogy is néz ki a politika, mi a politikának a lényege. Ezen a karikatúrán egy parlamenti épület mellett ott áll egy tipikus politikus öltönyben, nyakkendőben, és egy ilyen karikatúrában tipikusan ábrázolt nagy tőkés vagy bankár, egy nagyság pénzzel, oda megy,
átadja a nagy zsákért a politikusnak, mellé kell hozzá egy kívánságlistát, a politikus szeretette megköszönni, bevonul a parlamentbe, amelyben ott hol van a János, ott van a kívánc mögött. Bevonul a parlamentbe, és onnantól kezdve, azért létem, hogy nem, hogy aztán majd ő is. De a jobbikosok nem így csinálják, ők már bizonyították 4 évvel, hogy nem így van, és hogy nem részesei ennek az abszolút korrupt rendszernek, ami erre épül, hogy gyakorlatilag megrendelik különböző erők az, milyen döntéseket hozzanak a parlamentben, és a politikai hatalom és a gazdasági hatalom teljes mértékben összeolvad. Ez a rövid lényege a jelenlegi politikának, amit szét kellene bombázni, amit meg kellene változtatni. Én személy szerint abban hiszek, hogy tisztességes embereket kellene a politikába ültetni, ilyen egyszerű. Tehát tisztességes, erkölcsös, gerinces olyan embereket, akik személy szerint, ezért egy kicsit kritikus is vagyok a pártrendszerrel szemben, megmondom őszintén. Mert azt mondom, hogy egyébileg kellene elszámoltatni az embereket, tehát hogy ne bújhassanak a pártjuk mögé. A János mondta, hogy a fideszes képviselő nem végzett itt semmiféle tevékenységet, de biztos sokan mégis azért fognak rászavazni, mert hogy úgy tudom, hogy a Fidesz mint párt az így vagyunk sikeres. De hát azért mégiscsak a személyt kellene nézni, hogy ez az adott személy merre felelősséget vállalni, merre az emberek szemébe nézni, mindazért, amit tavaly előtt, meg az előtt tett. Ezt én így gondolom, de hát ezt csak így zárójelbe mondom el. Az is egy döntés volt, hogy a földet a spekuláció eszközének kezdték el tekinteni. Tehát a termőföld, ugye az, hogy a térszeket felszámolták, az egy döntés volt, biztos van, aki itt azt mondaná, hogy helyes döntés volt, vagy az, aki azt mondaná, hogy nem volt helyes döntés. Egy tény, hogy az lett volna a természetes, hogy a termőföld legyen a vidéken élő emberek megélhetésének az alapvető forrása. És hogy a termőföldnek a rendeltetése és a célja az az legyen, hogy abból élhetnek meg a vidéken élő emberek, illetőleg, hogy ott jó minőségű, egészséges magyar élelmiszert állítsanak elő. Arról nem beszélve, hogy a föld az ugye maga a hazánk, tehát ezért se szabadna, hogy külföldi kézre kerüljön. Ehhez képest tudatos döntések eredményeként elszakadt ettől a rendeltetésétől a föld, spekuláció eszközele egyfelől, másfelől pedig egy kis réteg meggazdagodásának az eszköze. Ugye hatalmas földterületek, nem tudom, hogy a környéken ez hogy van, majd talán el fogják nekem mondani. Ahogy járom az országot, azt látom és azt tapasztalom, hogy hatalmas földterületek koncentrálódtak egy kézbe. Ugye vagy ahol TSZ-elnök, zöldbáró, vörösbáró, különböző színű bárók kezét, illetőleg ott volt ez a gyalázatos dolog, ahol ez az egész részben elkezdődött, a kárpótlási jegyeknek a világa, ahol ugye elkezdték a sok primitívséget mutogatni a tévében, ahelyett a tévén keresztül, meg rádión keresztül folyamatosan magyarázták volna az embereknek, hogy ne adjátok el a kárpótlási jegyeteket, óriási érték van a kezetekben, a jövőtök van a kezetekben, őrizzétek meg a földet magatoknak, és mondjuk alsó hangon is bűncselekménynek kellett volna nyilvánítani a kárpótlási jegyekkel való manipulációt. Ehhez képest mi történt? Most sztárként ünneplik azokat az embereket, akik abból gazdagodtak meg, és váltak milliárdossá, hogy összevásárolták a kárpótlási jegyeket, és manipuláltak a termőzölddel. Ez egy gyalázatos dolog, és abból is látszik, hogy itt az értékrend mennyire a feje tetejére állt, hogy ezeket az embereket hát megjelentetik, ugye, amit tudom én, a 100 leggazdagabb ember között, hogy milyen ügyes ember volt, hogy összevásárolta a kárpótlási jegyeket, és hatalmas földterületeket koncentrált a kezében. Nem gazda emberek, nem paraszt emberek kezén volt tehát a föld, hanem spekulánsok, tisztelt a kivételnek, hát persze van, olyan is, aki gazda ember és tisztességesen megél a földből, de azt hiszem, hogy ez meglehetősen kevés ma Magyarországon. Spekulánsok, bankárok, városi ügyvédek és a többi
És az Európai Uniónak a támogatási rendszere ezt még erősíti is, azzal én ezzel nagyon-nagyon sokat harcoltam, nagyon kevés eredménnyel, de mégiscsak valami eredménnyel, és mégiscsak magyar képviselőként kiálltam, és elmondtam, hogy felháborítónak tartom azt, hogy nincs egy plafonja az Európai Uniós terület alapú kifizetéseknek, és ezért aztán az ilyen Csányi, Leisinger és egyéb urak a legnagyobb kedvezményezettjeik Magyarországon mondjuk az Európai Uniós agrártámogatásnak, nem azok, akiknek ezeket az agrártámogatásokat elvileg szánták, mikor ezt az egészet kitalálták. Nem arra találták, hogy emberek milliárdossá váljanak belőle, és a falvakban pedig munkanélkül legyenek az ottani helyi lakók. Arra találták ki, hogy legyen valamiféle támogatás arra tekintettel, hogy ugye az időjárási viszonyoknak ki van téve a mezőgazdaság, arra tekintettel, hogy a mezőgazdaság állítja elő az egészséges jó minőségű élelmiszert, megőrzi a tájat, és a többi, és a többi. Nem akarok el a részleteibe belemenni, de tény, hogy felháborítónak tartom azt, hogy úgy kapnak közpénzt, hatalmas mennyiségű közpénzt ezek az oligarchák, hogy semmiféle közjót cserébe nem állítanak elő. Tehát ugye az adófizetőktől Európa szerte beszedik a pénzt, bemegy az Európai Uniós nagy közös kasszába, és kiosztják egy milliárdos nagyságrendel. Tehát mondjuk Csányi úr egy milliárdot kap az Európai Uniótól évente nagyságrendel, most beperelje, hogyha ezt hallja, de nagyságrendileg körülbelül 1 milliárd forint hektár alapú támogatást kap. És ezek az oligarchák, meggyőződésem szerint, de majd korrigáljanak a beszélgetésünk során, hogy én ezt rosszul látom, nem igazán járulnak hozzá a közjóhoz, hanem inkább elvesznek a közjóból, mert maguknál tartják a földet. Birtokolják azt a földet, amit a kis gazdáknak, családi gazdaságoknak, közepes gazdaságoknak kellene a kezükben tartani, és a megélhetés forrásaként kezelni. A nagyobb gazdaságokban pedig elő kellene írni, hogy legalábbis az, hogy bizonyos hektár nagyságra mérve bizonyos munka lehetőséget kellene biztosítani, mert ez a világ legnagyobb igazságtalansága, hogy hatalmas monokultúrás művelési terület vagy művelési földek vannak egy kézben, és az emberek pedig a falvakban munkanélkül vannak. Ez egy felháborító disznóság. Szerintem ez egy elég egyszerű összefüggés, ami bűnözői magatartások sokasságaként jött így létre. És aztán ugye ehhez járul, hogy beengedték, megítva ugye Magyarországot piacként a dömpingáru külföldi élelmiszer számára. Ide jöttek ezek a rettenetes külföldi élelmiszerláncok. Most mondják meg nekem, mi szükség van erre? Mert ugye mindig fenyegetőznek mostanában a tévében, és a jobbikosokat kérdezik. Na de ha kivonulnának ezek, akkor mi történne? Hogy mi történne? Mi Magyarország nem tudna élelmiszerboltot nyitni? Muszáj nekünk a Lidl, meg a Spar, meg ezek, ahol nyomorúságos körülmények között dolgoztatják az embereket, és ahol hát gyakorlatilag ellehetetlenítik azt, hogy Magyarországon legyen élelmiszer termelés, mert olyan szinten szorítják ugye le dömpingáron az árakat a rossz minőségű vacak élelmiszerre. Egyébként mi is megérjük a pénzünket, vásárlók és fogyasztók, mert miért nem járunk termelői piacra, miért nem segítjük a gazdákat, a kevés megmaradt magyar gazdát az, ahogy piacon vásárolunk, vagy közvetlenül a gazdáktól vásárolunk. Miért tologatjuk a kosarunkat ott ezekben a szörnyűséges Spárban, meg Lidlben? Ez gyakorlatilag a rabszolgasságnak, vagy nem tudom, a gyarmati sornak egy megnyilvánulása, vagy ott megyünk, és mindenki van izgatottan adja oda a pontgyűjtő kártyáját, hogy akkor most neki 3 pontja van, meg minden, hogy ezek nagyon cselesek, tehát nagyon cselesen szoktatják oda az embereket, és szoktatják le erre a gyarmati gondolkodásnak, hogy vidéki ember vagyok, az anyám, apám, nagyszüleim még a földből értek, még a mezőgazdaságból értek, természetes volt, hogy megtermeltük magunknak az élelmiszert, de én ott állok, és tolom a kosaramat, és adom a pontgyűjtőkártyámat, és reggel fölülök a buszra, és megyek idegesen a multicéghez a szalagom mellett.
kellett dolgozni megalázó körülmények között. Ez nem normális dolog. És valahogy észrevétlenül hónapról hónapra, évről évre ezt így elfogadtatták az emberekkel, minthogyha ez így normális lenne. Ez olyan, mint hogy most láttam meg, most tettük föl az internetre az ezzel kapcsolatos gondolataimat, hogy döbbenten láttam egy véletlen folytán az interneten, hogy az izraeli nagykövetség elkezdett Magyarországon iskolákban egy ilyen előadássorozatot Izrael dicső történetéről és csodálatos demokráciájáról, azzal a jelszóval, hogy túl nagy Magyarországon az antiszemitizmus és az anticionizmus, amit ők egyenlőség ellen kezelnek, és kezdik mosni a gyerekeinknek az agyát, és elkezdtek egy úgynevezett, lehet ellenőrizni a Google-on, kiemészik még arra, hogy volt egy ilyen, hogy ki tud többet a Szovjetunióról betérkedősorozat. Na hát ugye nem tesszük fel a kezünket, dolgok kiderül, hogy hány évesek vagyunk, én nagyon jól emlékszem, de most elkezdődött egy olyan, hogy ki tud többet Izraelről betérkedő sorozat az iskolákban, 174 iskolai csapat indult rajta, és vetérkedett szenvedélyesen azon, hogy valóban tud-e eleget Izraelről. Gondolj bele ebbe a képtelenségbe. És abba, mert az eleve fölmerül, hogy hogy lehet, hogy nincs egy szülő, vagy nincs a tantestületben egy tanár, aki oda csap, és azt mondja, hogy na ezt nem, vagy nincs olyan igazgató, aki azt mondja, amikor megkeresik, hogy hát kéne fogadni ugye izraeli nagykövetség, hogy azt mondja, nem, szó nincs róla. Ha akarjátok, csinálunk olyan, hogy ki tud többet Magyarországról, vagy ki tud többet Trianonról, vagy ki tud többet az elszakított területekről, ki tud többet Erdélyről, ilyet lehet, de ki tud többet Izraelről, Magyarországról, milyen alapról? És lépésről lépésre mossák át az agyat, hogy ez természetessé váljon. És hogy már végig ne is tudjon az a szülő, aki esetleg szólni merne, már ne tudjon hova fordulni, de már mindenhol azt mondanák neki, hogy de hát ne hülyeskedj, hiszen hát ez így rendben van. Mint hogy annak ideje, ki meg volna szólni, hogy ne legyen ki tud többet a Szovjetunióról lehetünk. Tehát figyeljék oda ezekre a folyamatokra. Gandhinak írt egy levelet, annak idején Tolstoj, az volt a cím, hogy levélem indiainak. És azt mondta benne, hogy egyes Gandhi barátom, gondoljunk csak bele, néhány ezer vagy tízezer nyeszlett, öltönyös üzletember leigázta és rabszolgává tette a hatalmas Indiát és a hatalmas indiai nemzetet. Hát ez hogy lehetséges? Nyilván csak úgy, hogy India saját magát tette rabszolgává. Hogy saját magát így. Gandhi elkezdett ezen gondolkodni, és azt mondta, hogy húha, hát ebben van igazság. És három lépést különített el. Azt mondta, hogy először is tudatosítani kell magunkban, hogy igen, megszállás alatt vagyunk, gyarmat vagyunk, rabszolgák vagyunk, és ez rossz. Nem erre születtünk. Ez nagyon fontos, ugye? Hogy, mert eljutatnak bennünket odáig, hogy már természetessé válik, hogy hát mi erre születtünk. Állunk sorba azért a nyomorult munkahelyért, adott esetben a közmunkáért, ahol már külön beszéljünk, és hogy hú, hát nem jutott most megint. Mi lesz most akkor következő hónapig? És hogy ez ugye elkezd a hétköznapok természetes részévé válni, ahelyett az ember legalább magába azt mondaná, hogy a francba, hát ez hogy lehetséges? Hát én nem rabszolgának születtem, én nem egy alávaló, semmire kellő ember vagyok. Én egy emberi méltósággal rendelkező személy vagyok, aki valamiért erre a világra jött, akinek valahova valahova tart az élete, van egy küldetés a világra. És mit csinálnak velem? És mit csinálnak ezzel a nemzettel? Föl kell ébrednünk, ezzel szembesülnünk. Második lépésként meg azt mondta Gandhi, hogy vizsgáljuk csak meg a Tolstoj levele alapján, hogy tesszük saját magunkat is rabszolgává, hogy működünk együtt a megszállókkal.
És gondoljuk végig a napunk 24 óráját, meg egy-egy évünket, hogy itt volt ez az izraeli példa, az a ki tud többet Izraelről, meg amit már, tehát ma ezen a beszélgetésen, amiben egyre csak én beszéltem, de remélem önök is fognak, már hány példát elmondtuk arra, hogy az együttműködés a megszállóval, hogy nem összebeszélünk a faluban, és azt mondjuk, hogy te, neked baromfid van, tőled veszünk a tojást, neked is van csirkét, tőled nem veszünk a csirkehúst, van két család, akiknek van teherjön, körülbelül mennyit tejre van szükséged a faluban, ötölük veszünk a tejet, mit tudom én, mi összeállunk ott egy kicsit, csinálunk egy kis sajtüzemet, meg egy picit feldolgozót, neki van krumplia, zöldség, hát csak nem fogunk oda járni az Aldiba, vagy a Lidőbe, és ott tologatni a kosarunkat, és szolgálni a megszállókat. Tehát, hogy, mert hogy ez lenne a harmadik lépés, ugye már kicsit előre szaladtam. Tehát az egyik egyfajta diagnózis, vagy a tüneteknek a végiggondolása, hogy hogyan szolgálok én a megszállókat. És a harmadik pedig, hogy elhatározzuk azt, hogy ellenállunk. Ellenállást fogunk gyakorolni. Nem tűrjük tovább. Ugye ennek van olyan módja, hogy tüntetünk, utcára megyünk, de bizonytelesek, stb. Ugye a kommunizmus alatt, vagy a szocializmus alatt, neki, hogy nevezzük, az volt a trend, hogy ott jogszabályilag tiltották meg azt, hogy emberek tüntethessenek, véleményváltási szabadságokkal éljenek, szólásszabadságokkal éljenek. Most közvetve vannak ezek a tilalmak, tehát most nem a jogszabály mondja azt, hogy nem lehet szüntetni, vagy nem mondhatod el a véleményedet, nem gyakorolhatod a szólásszabadságodat, hanem azon keresztül, hogy hát be lehet menni tüntetni, de akkor kívül tágasabb, ugye kirúgják a munkahelyéről, vagy akkor nem kap közmunkát, és a többi. Ez egy még gyalázatosabb dolog szerintem. Tehát a jogászként merem mondani, hogy ez majdnem, hogy gyalázatosabb. Hogy a törvényben benne van, hogy igen, szabadság van, szólásszabadság, véleményváltási szabadság, gyülekezési jog, stb. Csak éppen nagyon kevesen merik gyakorolni, és én szinte hősként tekintek azokra, akik egy-egy ilyen találkozón itt vannak, hogy elmernek jönni. Hát a korunk hősei, nem? Zrínyi Ilonák, meg harcosok, hogy ide mernek jönni, és hogy nem félnek attól, vagy talán félnek attól, de megkockáztatják, hogy kellemetlenségünk lesz belőle. Nagyon fontos lenne, Gaudina Tomi győzködöm, ugye most nem lesz már országgyűlési képviselő, hogy a Nemzeti Jogvédő Szolgálatot virágoztassák fel annyira, hogy legyen például egy munkajogi nemzeti jogvédő szárny, ahol 10-15 remek munkajogász folyamatosan azon dolgozik, hogyha valakit azért rúgnak ki a munkahelyéről, mert elment valamilyen politikai eseményre, vagy mert a véleményváltási jogát gyakorolta, akkor azonnal jogi síkra terelni az ügyet, és az illetőt megvédelni. Ez szerintem nagyon fontos lenne. Igen, tehát itt van ugye ez a Gandhi dolog, és az ellenállásnak a szükségessége. Arra kérem önöket, hogy a mai nap úgy menjenek el innen, hogy fogadják meg magukban, hogy igenis lesz olyan terület, ahol én gyakorolni fogom az ellenállást. Lehet, hogy nem tudom én demonstrációt szervezek, vagy neki megyek a bankoknak, vagy ilyesmi, de például a szomszédommal össze fogok beszélni, és tényleg megbeszélem azt, hogy egymástól fogunk valami kis terményt venni, vagy végigjárunk a falun, és megkérdezem, hogy tulajdonképpen ki az, aki még élelmiszert állít elő. Az ellenállásnak egy formája, például most találkoztam az illetővel, a Demokratában láttam egy cikket róla, és most személyesen is találkoztam. A világ legegyszerűbbnek tűnő dolga, de mégis egy óriási formája az ellenállásnak. Egy teljes gazda, akinek elege volt abból, hogy borzasztó leszorított árul, vásárolják fel a tejet a spekulások, és hát sokan nagyon el voltak keseredve a faluban, meg a környező falvakban, le akarták vágni a tejeneket, stb. Hát ez már nem lehet csinálni, mert annyira nem éri meg. Borzasztók a feltételek, stb. És gondolt egyetlen az ember, és azt mondta, hogy nem kolhoz típusú szövetkezetet, nem TSZ, mert ugye ez mindenkiben ilyen rossz emlékeket ébreszt, de egy szövetkezettel csináljunk együtt. Felkereste egyenként az összes teljes gazdát,
összeültek, jó magyar módon kétszer-háromszor összevesztek, aztán mégiscsak összehoztak egy teljes szövetkezetet, ahol ugye a jogszabály erejénél fogva is az egy tehenes gazdának ugyanúgy egy szavazata van, mint nem tudom, 100 tehenesnek, nem volt, tehát nem nagy üzemi teljes gazdák vannak benne, hanem ilyen 1-100 közötti tehénszám, ahol lehet, hogy 1-50 között, nem tudom pontosan. De lényeg az, hogy egy olyan 180 gazda van ebben benne, ez már 10 éve létezik körülbelül, és 60 forintért tudták eladni a tejet annó a spekulánsokon keresztül, és most és, hát, ehelyett 100 forintot tudtak realizálni. Nagyon ügyesek voltak, mert nem kezdtek el rögtön költeni és hiteleket fölvenni, és aztán így tönkre menni, hanem szépen lépésről lépésre építkeztek. Most mindenkinek van hűtője már, amit a szövetkezet vett neki, és most ott tartanak, hogy akarnak egy saját, tehát a szövetkezetnek, mert ugye hát az volt a lényeg, hogy a szövetkezet egy egységként kötötte meg a szerződést már a feldolgozóval. Tehát nem ugye külön-külön, meg nem a spekulás kötötte meg, hanem maga a gazdáknak a szövetkezete. És most ott tartanak, hogy a szövetkezet saját maga lesz a tulajdonosa egy feldolgozó üzemnek. Úgyhogy hát ez például egy csodálatos módja az ellenállásnak. És ez semmiféle jogszabály nem akadályozza, ezt nem kenhetjük a különböző vallásúakra, meg a külföldiekre, meg ilyesmi, hogy mi ezt nem csináljuk, meg kell csinálnunk. És nem szabad eltűnni azt, hogy a felvásárlási áraknak a lejjebb és lejjebb szorításával és az egyre szörnyűbb spekulációkkal mindenkinek már elvegyék a kedvét a gazdálkodástól, mert úgy fogok járni, mint Palesztinában jártak. Ezt a történetet is elmondtam már 100-szor és 1000-szer, de szerintem még mindig nem elégszer. Arra kérem önöket, hogy mindenki legalább 10 ismerősének mesélje a következő történetet. És elnézést kérek azoktól, akik már 1-2-3-szor vagy 10-szer hallották Rúzsitól, különösen a operatőr kollégámtól, barátomtól. Mert ugye ezt igyekszem minden fórumon elmondani, mert olyan fontosnak tartom. Történet a következő. Palesztin jogász kollega kérdezett arról, mi a helyzet Magyarországon, hogy alakultak a dolgok, hogy alakul az élet. És én meséltem a vidéki emberek sorsáról, a mezőgazdaság helyzetéről, a megélhetési problémákról, stb. És azt láttam, hogy egy nagyon mosolygós ember, és hogy egyre komorul el az arca, és egyszer csak én nagyon elkeseredetten azt mondta, hogy te Krisztina, nagyon rossz érzéssel hallgattam a te beszámolódat, mert nagyon fájó emlékeket ébresztett bennem. Tudod, ez úgy volt nálunk, mondja ez a palesztin ember, hogy mindig sok testvérem van, és együtt vacsoráztunk a szüleim és a testvéreim, és láttam, hogy édesanyám nagyon szomorú egy időben. És egyszer elsírta magát egy este a vacsoránál, és azt mondta, hogy nincs mese, ki kell vágnunk az ősi narancs ültetvényeinket, mert nem tudunk megélni már a narancsból. A megszállók, vagy későbbi megszállók annyira leszorították a felvásárlási árat, hogy már képtelenség narancsból megélni. Azt beszélik, hogy zöldséget kell ültetni, mert abból majd talán lehetséges lesz a megélhetés. És akkor a szüleim zöldséget ültettek, mondta ez a palesztin ember. Eltelt egy újabb év, meg itt látom, hogy nagyon gondterheltek a szüleim, az édesanyám megint elsírta magát a vacsoránál, és azt mondta, hogy ki kell vágni a zöldséget is, ebből se tudunk megélni. Ellehetetlenítették azt, hogy megéljünk a gazdálkodásból. Eltelt még egy év, megint nagy szomorúság a vacsorasztal körül, de akkor már az édesapám is elsírta magát, mondta ez a palesztin ember, mert meg kellett hoznunk azt a döntést, ami a legfájdalmasabb döntés volt az életükben, hiszen el kellett tartaniuk bennünket, hiszen iskoláztatni kellett, stb. Aki nem ismeri a történetet, azt kérem, hogy mondja, hogy mi volt ez a döntés. Hogy a földet kellett eladni. Igen. Tehát el kellett adni a földet, aki meg nem adta önkét, attól meg el. És elüldözték őket a hazájukból,
ugye most is nap mint nap látjuk a televízióban, hogy újabb és újabb, teljesen jogellenes és a nemzetközi jogban ütköző telepeket hoznak létre, ahol ugyanez van, elkergetik az ottani embereket, illetve első körben olyan helyzetet teremtenek, hogy feladják a gazdálkodást, utána pedig, aki nem adja el magától a földjét, attól elveszi. És ha megkérdeznek egy ilyen cionista embert, hogy mi ez az egész palesztin kérdés, és mégis ezt hogy képzelik, ugye gondolom szegény diákok meg szülők nem nagyon kérdezik ezt meg a ki tud többet Izraelről letérkedőt. Én állati szívesen megkérdezem, hogy szeretnék nagyon sokat tudni Izraelről, úgyhogy ezt legyenek kedvesek elmondani, hogy ezt az egészet hogy képzelik, hogy ugye teljesen a nemzetközi jog megsértésével teszik ezeket a lépéseket folyamatosan. De lényeg az, hogy már voltam a visszállón a gondolatom, amit elfelejtettem, de a lényeg az, hogy hát menjünk már észre, hogy mi magunk is így járhatunk. Ezért is szörnyű, ugye ez a földtörvény, amiről János beszélt, meg külföldiek is ugye gyakorlatilag velünk egyenrangú módon vásárolhatják meg a földeket. De szorosan, tehát szoros okozati összefüggésben van a mezőgazdaság ellehetetlenítése, a gazdák ellehetetlenítése, a vidék ellehetetlenítése, és a föld külföldi kézre jutása. Márpedig, hogyha a föld külföldi kézre jut, akkor oda van a hazánk, akkor nem lesz hazánk, akkor palesztinok leszünk mi is. Ugye az egyik veszély a külföldi kézre jutás, a másik pedig, amiről kíváncsi vagyok, hogy majd mesélnek-e, hogy az oligarchák kezére jutás, ami történik a rendszerváltozás óta tulajdonképpen, meg hát most is az állami földeknek a bérletével kapcsolatban is, hát sok felé panaszkodnak, hogy olyanok kaptak földet, akik nem is helyben lakók gazdák, hanem távolabb lakók, már egy csomó földjük van, stb. Tehát, hogy ez is tulajdonképpen nagyban az oligarcháknak kedvez. Még egy utolsó gondolat, hogy állunk időben, van, a van kellett volna hajtom, nem? Szívesen hallgatom. De fontos lenne, hogy beszélgessünk. Még csak a közmunkáról. De ez is olyan dolog, hogy tulajdonképpen most őszinte leszek, de lehet, hogy önök között is vannak, akikor először meghallom ezt a közmunka dolgot, akkor felcsillant a szeme. Tulajdonképpen ez a Jófőknak a programjában volt eredetileg, mert ugye az volt a kiindulás, hogy voltak nagy számban olyan emberek Magyarországon, főleg, bár nem kizárólag cigány származású emberek, akik megszokták azt, hogy generációról generációra munkanélkül élnek, és segélyeket kapnak, ebből tartják föl magukat. Ez ugye az országra nézve nagyon nagy megterhelés, hogy ezt kitermelni. Tehát igazságosnak tűnt, hogy segély helyett munka, ugye ez nem volt annak idején a Jobbiknak a foglalkában, és a segély helyett munka. Hogy a hát, dologtalanul élő embereket rászoktassák a munkára, és ezzel közvetve ugye a cigányságot is hát kvázi fölemeljék, integrálják. Igen ám, csak úgy tűnik, beszélgetve az emberekkel szerte az országban, hogy a fordítottja történt. Az eltűnő Budapesten a, nem tudom én, középosztálybeli Fidesz szavazók úgy gondolják, hogy hú, tényleg milyen jó, mert munkára szoktatták az embereket, de nem a cigány embereket emelték föl, hanem az egyébként munkára kész, munkára képes, és mindig is dolgozó, csak éppen a munkahelyét elvesztő magyar embert nyomták le. És én azt hallom, hogy rendkívül megalázó az, hogy adott esetben iskolázott ember, szorgalmas ember, ugye nem kap munkát, csak nem kap normális munkát, ahol hosszú távon munkaszerződéssel dolgozhat, hanem felajánlanak neki közmunkát, és adott esetben utcatisztogatás során még valami felettes, ott a dirigál is neki megalázó módon, és hát borzasztóan az emberi méltóság megsértésével
végzik ezt a munkát és ezt a munkáltatást. Tehát teljesen egyértelműnek tűnik az országot járva, hogy ez a közmunka, ez egy gyalázatos dolog, és ez nem alternatívája a munkahelyteremtésnek, hanem egy ilyen látszat, egy ilyen elfedés, hogy mintha lenne munka, de hát ez nem valódi munka. De lehet, hogy önök közül sokan másként látják, és tényleg nagyon bíztatom önöket arra, hogy mondják el, ha másként mi a helyzet a gazdálkodással, esetlegesen nagy üzemek vannak a környéken, ahol munkalehetőség van, ha igen, milyen körülmények között és milyen jövedelemért, aki kis gazda, családi gazda, közepes életű gazdaság gazdája, milyenek most a lehetőségei. Nem beszéltem a vállalkozókról, pedig az is egy nagyon fontos téma, csak nagyon röviden, hogy ez egy gyalázatos döntés, vagy döntéssorozat volt, hogy ugye ez a karikatúrán ábrázolt, összevont politikai és... Valami már van a mikrofon, azért nem a mikrofon, van ebben a hosszú mondókából, mert már nagyon-nagyon kihagy. De az egyik, ez az utolsó gondolatot, hogy a vállalkozók. Tehát, hogy ugye ez a bizonyos összeépült gazdasági és politikai hatalom együttesen úgy döntött, hogy Magyarországon a külföldieket fogják helyzetbe hozni, a külföldi befektetőket támogatják, őnekik fizetnek a munkahelyteremtésért, őnekik adnak adókedvezményeket, ahelyett, hogy a magyar vállalkozókat támogatnák, ez egyébként teljesen logikus lett volna, és teljesen logikus lenne, hogy a magyar emberek kapják meg azokat a forrásokat, amiket a külföldiek kapnak, és sehol nem lenne olyan bőséges és olyan jó munkahelyteremtés, mint a kisvállalkozásoknál, családi vállalkozásoknál. Hiszen gondoljuk bele, hogy a családi vállalkozásban például, hogyha mondjuk várandós, fiatalasszony, gyereket születi, hát nyilván a saját szülei mondjuk, vagy a saját férje nem fogja őt az utcára tenni, nem? Vagy hogyha válság van, gazdasági válság, akkor egy családi vállalkozásban hát nem az a kezdik, hogy kidobálják egymást az utcára, hanem elkezdenek gondolkodni, hogy tudunk túlélni, mibe tudunk esetleg még valami másba kezdeni, hogy tudjuk kiegészíteni a jövedelmeinket, és a többi. Tehát egy sokkal emberségesebb világ a családi vállalkozások, kisvállalkozások világa, mint ez az összeszerelő üzemek külföldi tulajdonosainak rabszolgamunkát végzés világa. És azt gondolom, nem tudom, hogy itt a környéken hogy van, de akár merre járok az országban, mindenhol nagyon sok lehúzott redőnyt látok, kiadó, eladó táblával, tönkre mennek a vállalkozások nagy számmal, de nem bírják a versenyt egyfelől az agyontámogatott multikkal, másfelől pedig az ideengedett, rossz minőségű árut forgalmazó, távol-keleti cégekkel, kínaiakkal és egyebekkel. És én úgy érzem, hogy minden egyes ilyen lehúzott redőny és eladó vagy kiadó tábla mögött egy-egy vagy több családnak a tragédiája van. Most hallottam itt a Budapesten, hogy valaki mondta, hogy ahányszor elmegyek, pedig ő munkavállaló volt egy ilyen kis vállalkozásnál, és csak nem is családta. És mondta, hogy villamosan mindig ott megyek, és látom a lehúzott redőnyt, és mindig elsírom magam. Mert hogy annyira szomorú volt az, hogy csődbe ment, és hogy elveszette ugye ő is a munkahelyét, vállalkozó is tönkre ment. Tehát szeretettel kérem őket, hogy osszák meg ezeket a tapasztalatokat. Azt szeretném, hogy ne legyen nagyon negatív a kicsengése az én mondókámnak. Én azt gondolom, hogy ahhoz, hogy valóban ellenállni tudjuk, le tudjuk ezt a gyarmati terhet, igát dobni magunkról, öntudatra ébredjünk, lábunk álljunk, felemeljük a fejünket, ahhoz igenis a diagnózist is fel kell állítani, világosan kell látni, hogy igaz, hogy megalázták, meggyalázták a magyar embereket, de erről nem mi tehetünk, ez nem a mi szerencsétlenségünk, ez nem a mi lúzerségünk, ez nem a mi alkalmatlanságunk. Én nagyon sokáig kutattam, könyveket írtam a családodali erőszak jelenségéről, például ugye a feleségbántalmazás jelenségéről, ahol megfigyelhető az, hogy ugye ott is sokszor türelmetlenül kérdeztem magamtól, amikor a bírósági aktákat olvastam, és mondjuk a végén ugye üti-veg, ez csak agyonverte az asszony, és olvastam az előzményeket, és akkor kérdeztem magamtól, édes jó Istenem, hát
már akkor is évekkel előbb már össze-vissza gyalázta, megszégyenítette, mások előtt is üvöltött vele, csúnya neveken szólította, ott már fölpofozva, ott már össze, hát miért nem állt fel az az asszony, miért nem szedte össze magát, miért nem gyakorolt ellenállás, miért nem próbált új életet kezdeni, és a többi. És aztán hosszú éveknek a tapasztalatai és nagyon sok felvett, mély interjú bántalmazott asszonyokat tanított meg arra, hogy ez nem így megy. Mert ugye a bántalmazásnak a lényege pontosan az, hogy tönkretenni az önbizalmát, az önbecsülését annak a személynek, aki bántalmaznak, azt éreztetni vele, hogy ő semmire kellő, mindenre alkalmatlan, szerethetetlen, és egyébként a bántalmazója nélkül semmire nem menne, úgyhogy jobban nem ugrál. Ugye hihetetlen párhuzamok vannak a nemzet sorsa és e között a jelenség között. És amíg a bántalmazott asszony meg nem gyógyul azokból a lelki sebekből, amit a hosszú éveken át tartó folyamatos bántalmazás okozott neki, addig hiába mondogatom, akár én, akár a szociális munkás, akár a rendőr, tessék összeszedni magát és lépjen ki ebből a házasságból. Addig nem fog tudni. Addig se azt nem fogja tudni mondani, hogy na édes öregem, holnaptól kezdve, vagy egyenrangú társak leszünk, vagy elválunk, se pedig elválni nem fog tudni és életet kezdeni, mert meg kell, hogy gyógyuljon, el kell, hogy higgye, hogy ő igenis szeretetre méltó, ő igenis jó, ő igenis tehetséges és alkalmas, és ez most a nemzetnek a feladata. Meg kell gyógyulnunk, el kell hinnünk magunknak, hogy tehetségesek és alkalmasak vagyunk, és ellen kell állunk a gyarmati sornak, mert Magyarország nem erre teremtetett. Emeljük fel a fejünket, és együtt vissza a hazánkat. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Akkor egy rövid, úgymond összetett mondatban érthetően tegyék fel a kérdésüket, jó? Ezt megköszönnénk. És természetesen mind a képviselőjelölt úrhoz, mind a képviselő úrhoz érkező képviselőket szívesen. Én viszont ugye kicsit mást mondtam, de egy kicsit ellentmondás teszül. Az is lehet, csak nem biztos, hogy ugyanahoz a vagy ugyanarra a kérdésre egyformán fogunk válaszolni esetleg a két... Szóval nem csak önök kérdeznek, hanem én kérdeztem azt, amit kérdeztem, és én személy szerint és meggyőződésem szerint János is és mindkét házigazdánk, meg az itt lévő helyi jobbikosok is őszintén kíváncsiak arra, hogy önök mit osztanak meg velünk azokból, amikre rákérdeztem. Tehát... persze kérdésekre is szívesen válaszolunk, de hogyha van olyasmi, amit megosztanának, akkor az ne csak egy tő gondolatban tegyék. Persze minél többen jelentkeznek, annál jobb, és minél több történetet vagy tanúságot hallunk, annál jobb. Csak ez korlátoz bennünket az időben. Ki a legbátrabb, aki elkezdeni? Jaj, tessék parancsolni! Mikrofont adjunk, vagy nem kell? Igen, jó lenne, nem? Nem biztos, hogy most van. Most van, csak az békés van. Nem érod a? Most a Krisztina képviselő, a néhány témát elmondanám, de nagyon röviden. Az egyik a erővel kapcsolatos. Én az NMB-i korból mentem nyugdíjban annak idején, és emlékszem, hogy a Szászlombatti erőműbe akkor körülbelül 1500-an dolgoztunk. Azért mondom, hogy körülbelül, mert 1200-an dolgoztunk az erőműbe, mint alkalmazottak, és körülbelül a külcégesek ugyan 300-a lehettek. 95-96-ban, amikor a Pufajkás volt a miniszterelnök, emlékszem, hogy Zuhman Tamás volt a privatizációs miniszterem.
és senki nem meri említeni fórumokon, nem, most nem erről a fórumra gondoltam egyébként, a nevét. Hát mi az, hogy nem lehet kimondani egy zuhmanásnak a nevét, aki tulajdonképpen hazaárulást követett el. Most ennek az erőműnek a létszáma, hogy jól tudom, 70 fő. Tehát nem mindegy az, hogy 1550-nek a munkát egy üzem, vagy pedig 70 főnek. A másik a mezőgazdaság. Amikor elmentem nyugdíjba, elköltöztem elég messze a Dunakanyarba, és hát az a bonyolult gyümölcsök termesztésének egy talán legfontosabb hely Magyarországon. Nagyon híres volt a Szógi szörp, a Szógi hatalmas üzemmel, a feldolgozó üzemmel, ebből már semmi nincs. Először nem vették át azt a nagyon jó minőségű gyümölcsöt, de utána már Lé-nek se vették se, Lé-almát nem vásároltak, se ribiszkét, semmi. Amikor oda kerültem, emlékszem, 10 évvel ezelőtt, akkor még ribiszke fesztiválok voltak, ahol bemutattak annyiféle ribiszkét, 15-20 fajta is lehetett, ingyen meg lehetett kóstolni, és hát egyik finomabb volt, mint a másik. Na most ennek nincs már piaca. Ezt nem veszik át, amikor áttették Lékén, tehát gyümölcsnek szörp céljából, szörpös feldolgozása nem fizették ki. 2-3 évet kellett várni a gazdáknak ahhoz, hogy kifizessék. Természetesen mindenki tönkre ment. A másik dolog, a Jobbik behozta a köztudatba azt a két fogalmat, ami mind a kettőnek volt alapja. Az egyik a politikus bűnözés, a másik pedig a cigány bűnözés. Na most én még egy harmadik típusú bűnözést is ide tennék ehhez, ez pedig a sajtóbűnözés, vagy média bűnözés. Itt főleg az ellenzéket. Az, hogy Magyarország ma ide jutott, ahova jutott, nem csak a politikusoknak köszönhető, hanem a sajtónak is. Ő volt a sajtó, volt a közvetítő anyaga ennek az egész dologra, becsapták az embereket. Egészen a 89-es integetés óta egészen a mai napig. A legutolsó ilyen bűnözési megnyilvánulást azt tegnap láttam a Kálvin téren Budapesten, amikor nem úgy sikerült a Hegedű Lóránt lelkész úr ellen a eljárása, hogy ők elképzelték, akkor az operatőr a kamerájával megütötte a legkisebbik lányának a fejét, úgyhogy sírlapokat. Szóval ez annyira primitív, hogy ezt nem tudja lehet elég fokozni, hogy az apján ért sérelem tulajdonképpen a kislányára csapódott vissza. A harmadik téma, amihez szerettem volna hozzászólni, az oktatás. Hát én azt mondom, hogy az egész oktatási rendszer kivázott úgy, hogy van. Itt a magyar gyerekeket az iskolában arra tanítják, hogy mi tulajdonképpen befogadó ország vagyunk és toleránsnak kell lenni. Ez sehol nincs így a világon. Sikeres nemzet ilyet nem. Meg kell nézni a magyar pihotolónak a sikeres korszakát az első 500 éve. Akkor is befogadók voltunk, de azok a befogadottak kötelesek voltak a mi törvényeinknek. Most pedig pont fordítva van. Tulajdonképpen egy kisebbség határozza meg azt, hogy mit csinálja a többségi saját hazánkban. Hát tulajdonképpen ezt akartam röviden elmondani, hogy Krisztina képviselő azt, hogy kíváncsi volt más véleményekre is. Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget. Most már pedig megyünk, és az emberek nem hagyták, neki szegezték azokat a kérdéseket, hogy mit tett az elmúlt 4 évben, 8 évben. Mondok erről nekem egy nagyon jó példát, az elszámoltatásra annyit mondott, hogy nem jött össze. És amikor rákérdeztek, hogy nem jött össze, azt mondta, hogy hát a bíróságokra nem lehet nyomást gyakorolni. Érdekes módon Mészáros Lőrincnek, a felcsúti Supermannek, a szuperpolgármesternek a vagyonnyilatkozatát, azt mondta a bíróság, hogy nem kötelező kiadni. Pedig mindenki kíváncsi rá, hogy pár év alatt, hogy lett valakiből Magyarország 88. leggazdagabb magyar embere. Mindenki kíváncsi erre sikert szólni, mert mindenki szeretne ebben az országban jól élni. Úgyhogy szeretnénk, ha az emlélet titkos mindenki megismerni, hogy becsületes úton, mert ételezzük fel, nem akkor kényes a sajtóper, hogyan jutott hozzá ez a vagyonhoz. Ez ma Magyarország, ez a kicsi mai magyar abszurd itt a bíróságok terén. Bocsánat, én a Szóvi Szörpre egy picit csak reagálhatnék, hogy
hogy ugye oda lett a Szobi szőrgyár, gondolom, hogy először külföldinek adták, vagy nem tudom, tehát amikor leszorították a felvásárlási árakat. Hol van a barátunk, aki az előbb beszél? Csőbe jutott. Igen, nyilván. De hogy például én termelő piacra járok, a Budapesten van egy úgynevezett MDS piac, mert mindig így nevezik. MDS már nincs, ugye? De a piac még megvan. Mert annak idején, amikor még ugye voltak jó, ugye az MDS-nek előbb volt egy ilyen ellenálló ág, egy ilyen igazi magyar ág, és ők a Budapesten, ő hozták, és az még mindig létezik. Jaj, mi szeretek, hogy öregedek, egyre többet így anekdotázok, meg így nosztalgiázok, el tudja lélekre térni. Tehát ott a termelő piacon például vannak szenzációs gyümölcsszörpök, gyümölcslekvárok, tehát hogy csinálnak házi feldolgozást, és hogy ezt például, nyilván vissza kellene állítani a szóli szörpök, meg az üzemet, meg minden, de hogy vidéki emberek településeken az ellenállás jegyében nem tudnának pici feldolgozó üzemeket, akkor, hogy egy olyan rendszer lenne, ahol ki tudjuk követelni azt, hogy erre adjanak támogatást. Tehát, hogy ne a semmire kellő, környezetszennyező multicégnek, hanem legalább egy kicsi feldolgozó üzemnek, aki a környékről felvásárolná a gyümölcsöt, ami még van, vagy esetleg az emberek újra ültetnének, vagy hasonló, de úgy látom, hogy nagyon naív vagyok. Csak én azt látom, hogy tényleg van ilyen, tehát van szenzációs lekvár, szenzációs szörp, nem drágább, nem lényegesen drágább, mint a multicégnél, és összehasonlíthatatlan a minősége. Erre csak kíváncsi lennék, hogy erről mi a véleményünk. Utána majd a hölgynek átadjuk, jó? A következő, hát igen. Próbálkoznak az emberek, próbálkoztak többször is kisebb cégeket összeadni, többen összeállni. Én egyszerűen nem akarok terméket elállítani, pontosan az ember miért, mert egyszerűen nem akarok. Megakadályozzák most, vagy az elakadályozza meg, hogy ezt nem termelhetsz, vagy egész egyszerűen az itteniek. Ez csak egy apróság. Ugye Dombóvár, én aki vagyok, Dombóvár itt van a környéken, volt piac? Volt. Ha már nincs piac Dombóváron, hogy kiszüntette meg a polgármester vagy egyszer megszűnt palántázásnál, sorbáltak az emberek. Gyümölcs volt, káposzta volt, lehetett vecsésre venni káposztát váronnan. Ez egy dolog. A másik, ez egy nagyon fontos dolog, hogy nincs, próbálkoznak az emberek. De ha most csak azt mondom, hogy a Fidesz egy újabb húzása, van nekem egy barátom, 80 hektáron gazdálkodik, erején felül beleszakad. Most azért, ő a fideszes aktivista volt, hát volt nosztalgia falva. Most valahogy nem jött össze a országgyűlési képviselőnkkel, Tüsmerjük, a Dombóvárit. Nem jött össze, összeveszek, most hogy visszaszerezzék a srácot, kapott 60 hektár földet, úgy, hogyha megint kampányol a Fidesznek, és föl fog nevelni 30 darab marhát, meg 2 hektáron zöldséget. Tehát majd bejön ez a dolog, mint amíg a palesztin emberrel tönkre fogják tenni, nem fogja bírni, de nem fog tudni, hogy ezt 20 évek kellett neki aláírni. Nem fogja bírni. Mi kellett aláírni? Azt, hogy 20 évig két ember fog alkalmazni, és 20 évig fog 30 darab marhát, csízó marhát eltartani. Én sem vagyok vidékén, persze kerültem 10 éve ide. Tehát nem tudom, hogy ez mennyire lehetséges, mennyire nem. Biztos, hogy nem fogja neki úgy menni, mint a Csányinak. Merem mondani, mert a barátomnak a földje, a Csányi földje mellett van, amikor a barátomnak ekkora kukorica volt, a Csányi egész nyáron locsolt azokból a földekből, ami Dalmat környékén összevásárolta a vizet. És nem ad vizet senkinek, ő fölvásárolt mindent, senki. Ott van 2 tartaléktó, abból sem locsolhat senki. Most egy viszont ezt el szeretnék eltérni, mert ez igazi parlamenti téma. Tudod nagyon jól, hogy az izraeli köves lomó, nevezett nevén, én nem félek tőle. Engem milliószor letiltanak az internetről, pontosan ezért, mert meg merem írni. Nekem már Facebookon még van, már e-mailem nincs, az ki van lőve. Tehát a következő, ez komolyan. Na következő, bemennek a parlamentbe. Oda, ahol mi magyar emberek nem mehetünk be, még bejelentésen sem, csak 2 vagy 3 hónapból bemennek, és a magyar miniszterelnököt, most én nem Orbán Viktorról beszélek, egy magyar miniszterelnök felelősségre vonják, hogy ugyan miért megyek ezt a német emlékművet, jó, kell, nem kell, mit tudom én. Felelősségre vonják,
ott egy miniszterelnököt is, hogy. És ugye kijön az, hogy megint 9 millió rasszista van ebben az országban. Mi nem vagyunk jobbikusok rasszisták. Akkor még egy olyan, csak csapkolódok tényleg. Itt van a közmunkások. Nálunk a faluban 500 lányon vagyunk, van 57 közmunkás. Most nem a hátugőrből, hanem a lapátnél, amit sorok egész nap áldogálnak. Ennek a 70%-a cigány ember, és azért van az össze, azért van sok cigány ember, mert a polgármesterünknek kell a szavazáshoz. Kell a szavazáshoz, és én állítom, hogy minden kis településen ez van, a közmunkásokat csak erre használják, munkára nem, vagy nagyon kevés helyet. Ahol jobbikos polgármester van, ott igen, többi helyen. Hát ezt kéne valahogy rendbe tenni a parlamentben, hogy ilyet nem szabad csinálni. Nem szabad. Én nekem nem visznek az adomból semmit, mert én nyugdíjas vagyok. De azok, akik dolgoznak, azoknak az adójában vannak ezek az emberek. És az igaz, hogy állnak sorba közmunkáért? Tehát, hogy szeretnének ebben is közmunkáért? Igen, állnak sorba, megmondom miért, mert ha nem végzi el a közmunkát, nem kap segélyt. Ez ilyen egyszerűen működik. Ez ilyen egyszerűen működik. Nem érsz el közmunkára, nem kapsz egy rohadvasat sem. És az a 43 ezer forint annyit kapnak? 43 ezer forintot nem kapnak, semmire nem elég. Emelkedik a falvakban a cigánybűnözés. Ki kell mondani? Hát végigjárnak a falun. A falusi cigány nem lop, majd eljön Somosszínből, vagy bárhonnan. Polgárőrség nem tud mit tenni. Ott van, egy egész erdőt loptak már el, Nosztányban egy egész erdőt loptak, abból tüzelnek. A tulajdonos, az erdő tulajdonos büntetik, hogy telepítse már vissza az erdőt, mert annak ott a helye. Aki ellopta, megfogta a rendőr. Mert. De miért? Azért, mert nem tudják megbüntetni, hiszen nincs itt elvenni tőle. Tehát hogy lehet tárni, nem? Nem zárják be. A Dombóvári kapitány elengedi. Lehet, hogy nem az ő hibája. Elengedi. És ugyanakkor hiába fogják meg. Nem lesz belőle semmi. Lopnak. Nem tehetünk semmit, és a polgárok sem. Jó, és senki nem tudunk. Addig, amíg nem lesz egy olyan rendőrségi törvény, hogy ne a rendőr küldje el a cigány a francba. És itt most nem cigányok és nem zsidózók, ilyen a cionistázok és azok a cigány ellenek beszélek, akik ezt a cigányok. Köszönöm szépen! Tívre elmondott és Krisztián, mind a kettőz van egy kis érintettsége. Ülnek néz kollégák, örömmel konstatáltam őket a teremben. Mindenki tudja rólam, hogy egy olyan ember vagyok, a Posomik is amúgy, akiktől kaptam a mélyek szeretetét, hogy egy olyan ember, aki nagyon nehezen adja fel, hogyha nem adom fel. Mi is belevágtunk ebbe a feldolgozó üzem témában, elmondom, mi benne a trükk. Nagyon egyszerűen trükk. Magyarországon hiába van új mészeti program, a méz feldolgozásáról egy árva szó nincsen benne. Legyél privát nyersanyagtermelő, ezt támogatom. Mészfeldolgozókat nem támogatnak, mi is a saját kis vállalkozásunk számára egy építési hitelt sikerült összeszednünk. Gépvásárlásig már nem fogunk kapni. Nagyon egyszerű az oka. Banki feltételek adják ki a hiteleket mindenkinek. Ha szövetkezünk, ha nem, és ingatlan kifejezetet kérnek. Az ilyen településeken, mint Simonton, mint Imre mondott, na, de mehetnék tovább nagy dologra, nagy székelybe, bárhová, nem érnek semmit a házat. Az a ház, amit 25-30 millió érdekelnek föl Budaörsön, hogy a nagyvárosok agglomerációjában, itt a környéke jó, ha másfél-két millió forintot ér. Arra pedig a bank nem fog hitelt adni, még a vállalkozásfejlesztési alapítvány sem, mert mondják, hogy erre cirka ennyit tudunk adni, 700 ezer forintból pedig semmit nem lehet csinálni. Rendőrségre visszatérve a bűnözésre, építjük ezt a kis feldolgozóüzemet, részben hitelből, részben önerőből, volt egy betörés. Nem volt óriási az érték, kb. 50 ezer forint, amit elvittek. Még a rendőrök is rögtek, mert volt közte bontott WC-csésze, még azt is ellopták. Bontott mosdót, amit én úgymond nagyon fájlaltam, új burkolóanyagot. És a rendőrök mondták el, hogy az ügyészség a 200 ezer forint értékhatár alatti ügyekkel nem foglalkozik. Mert ha foglalkozna vele, rontanák a statisztikát. És ami most megtörtént, ezt nem lehet másra fogni az elmúlt 4 év kormányára. Ami most megtörtént, 50 ezer forintra felemelték a bűncselekmény értékhatárát. Nem nagyon hirdetik a tévében sehol. Most ott állunk Magyarországon, ha valakinek elveszik a Simpsonját, 45 ezer forintot, az nem bűncselekmény, csak szabálysértés. Ez a mai Magyarország. Köszönöm.
De hagyd mondjam, hogy viszont szabálysértés miatt lehetne elzárással sújtani, de mégsem teszik. Tehát azért nem csak a törvényben van a hiba, hanem a törvény alkalmazásával, hogy nem hajlandóak a törvény szigorával lecsapni, kivéve mondjuk Érpatakon, meg az Érpataki modellt alkalmazó helyeket. Tehát Érpatakon a 300 forint értékű cseresznyelopást is komolyan veszik. Igaz, hogy idézőjelben csak szabálysértés, de egyrészt abból indulnak ki, hogy annak, aki az a cseresznye, annak az igenis számít, mert meg akarta enni, vagy az unokájának akarta adni, vagy egyáltalán, meg hogy most 300 forintos cseresznyét lop, holnap a jószágot fogja ellopni, azután a mezőgazdasági felszereléseket is ellopja, és utána meg majd lehet, hogy embert öl. Tehát csirájában kell elfolytani ezeket a bűnözési formákat. Tessék? Mert ott olyan a polgármester, erről van szó, hogy olyan polgármester kell választani, és olyan embereket kell választani, akik komolyan veszik a szabálysértéseket, a bűncselekményeket, olyan rendőr kapitányt, meg olyan, meg ott tulajdonképpen ilyen team munka van, már most már rég voltam én Patakvettóból, úgy alakultak a dolgok, de elvileg ott egy ilyen, tehát egy team munkában, egy csapat munkában együtt dolgozik a polgármester, a jegyző, a gyámügyes, gyerekjóléti szolgálat, rendőrség, erdő, vagy mezőőr, stb. Stb. És hát most nem érek rá már részletesen elmondani a modell, de az a lényege, hogy nem cigányról, meg nem cigányról beszél, nem cigányról, magyarról, ilyen bőrű, olyan bőrű, hanem van olyan, aki építi a közösséget, meg az saját életét, van olyan, aki rombolja, aki építő, azt támogatják, aki romboló, azt megrendszabályozzák, mégpedig a törvény erejével. És mondom, a 300 forintos cseresznyelopásra szemben is eljárnak. Amikor én ott voltam, akkor például áramlopásokra, tehát három áramlopási ügyet indítottak el, gyakorlatilag tetenérés volt, és két nap múlva már én ott voltam a bírósági tárgyaláson, ahol elzárásra ítélték az illetőket. És láttam az egyiküket, aki teljesen összeomlott. Tehát ő nem gondolta volna, hogy ennek ilyen következménye lehet. Úgyhogy igenis a meglévő törvényi keretek között is lehetne határozottabb a fölépni a bűnözéssel szemben, hogyha erre meg lenne az akarat. Csak egy szó, hiszen még annyit, hogy polgármester, most lesz ugye majd a választás, én mondtam, hogy szeretnék az lenni, visítottak, hogy ne hagyom, mert régi legyen, mert akkor gondolom. Igen, gond lenne, mert én ugyanúgy felelősségre mondtam, mert hozzám is megpróbáltak betörni, megfogtam, akkor ugyanúgy megszerveztük, nálam egy kemény polgárőrség van. Nem nagyon szívesen, mert 67 éves korban nem ugrálok már. De egyszerűen nem fognak engem megválasztó polgárság, azért, mert jobbikos vagyok. Nem azért, mert jobbikos vagyok, azért, mert meleg szólni, és azért, mert meleg tenni. Nem fogok falu megválasztani, soha. Soha. Aki most van, aki 8 évvel lopja a falut, azt megint nem fogja. Mert a közmunkásokat befogta, hogy le kell szabadni. Ennyien egyszerű. Gróf Béhagbeterézi vagyok, onnan egy legkisebb településéről jöttem, és örülök, hogy sikerült találkoznom a jobb alkotóval, mert én a jog elszenvedője vagyok, és konkrétan a közmunkához szeretnék hozzászólni. Krisztina, én nagyon változó a kép. Van olyan rész is, amit Merényi úr mondott, hogy loggatnak és könyökölnek. Kisebb településeken viszont az történik, mint ami nálunk is, hogy a közmunkás nem állhat meg egy másodpercre sem, térfigyelő kamerák függöny mögül, telefon, már 2 perce nem tolja a fűnyírót, tehát ilyen is van a közmunkánál. Nem rossz ez a kezdeményezés, csak pont az, amit az előbb, nem tudom, most már nem lehet egesztelni. Nyugodtan, tegeződjük. Tehát az előbb, amivel befejezted, én azzal a mondattal akartam kezdeni. Mindent lehet rosszul csinálni. A közmunka nagyon jó dolog lenne, hiszen pont azoknak az emberek, mint a mi településünk és a környező települések, adna legalább valami lehetőséget, akiknek semmi más nincs, hiszen nem veszik fel szexárdra dolgozni, mert amikor meglátják, hogy 25 kilométer, és ugye itt mondtam én ma, hogy Rákosi elvtársnak köszönhetően reggel és este még van buszunk. Nem tudni, meddig tart ez az oázisi állapot, de semmi több közlekedési lehetőségünk nincs.
nem is veszik feldolgozni az embereket. Tehát nincs más, csak a közmunka. De a közmunkát is lehetne úgy csinálni, és ez az ott élő emberekkel múlik, hogy a közmunkába értelmes termelő munkát végezni, és ezt esetleg értékesíteni, és annak a hasznából ezeknek az embereknek visszaosztani. És akkor ez nem egy ördögtől való kezdeményezés lenne. Nem feltétlenül áramtisztításról szól. Visszatérve itt arra, hogy közmunka kinek, ennek van a másik oldal is. Van olyan, hogy különböző, akár ilyen apró cselekményekért, akár közlekedési szabálysértésért kiszabják a büntetést, amit miután másképp nem lehet behajtani, közmunkába lehet teljesíteni. Nálunk volt ilyen közmunkás, nem egy, nem kettő. Az egyiknek azt mondták, hogy nem tudják alkalmazni, tehát kénytelen valahonnan pénzt szerezni, kifizetni. A másiknak meg azt mondták, hogy hát úgyse tudják behajtani rajta, jöjjön el közmunkásnak, de ne járjon be dolgozni, az a legegyszerűbb. Tehát ez a két lehetőség van. Úgyhogy nem biztos, hogy akkor, amikor a jogalkotó meghoz egy jogszabályt, úgy képzeli el, hogy az majd úgy valósul meg, ahogy aztán valójában megtörténik. Tolna megyének azon a részén, ahol én élek, polgármester. Igen, beszélhetünk arról, hogy a faluban kit kell megválasztani. Sajnos ott tartunk, hogy a környékünkön lévő polgármester. Vagy földesül, vagy kocsmáros. És ez a két lehetőség van. És ennek megfelelően áll hozzá. Én tudom azt, hogy zombaiak nekem panaszkodtak olyat, hogy aki nem megy el a polgármester szülleibe szüretelni, megszedni, stb., az ne jöjjön be az önkormányzathoz segélyért, mert nem kap. Ha elmegy szüretelni, kutyával őrzik, hogy nehogy esetleg a sor végén megokoljon. Tehát megint itt tartunk, hogy a munkavégzésnél is. Olyan, hogy roppantakat foglalkoztató cégnél semmi klíma, vagy fűtés, vagy ilyesmi. Hol hideg van, nyáron 40 fok meleg van a műanyag tető alatt, télen vad hideg van, és ezektől az emberektől ugyanolyan munkateljesítményt várnak el, mint a többitől. Hiába jó a szándék, hogy hozzuk be őket dolgozni, de nem veszik figyelembe, hogy mit lehet tőlük elvárni. Nem engedik ki a cukorbeteget enni, inni, mérni, nem lehet elmenni tisztasági szünetre csak egyszer a 6 óra munkaidő alatt. Tehát embertelenek a körülmények. És igen, sajnos az terjedt el hatékonyság szempontjából, hogy lehetőleg minden munkát szalagmunkával alakítsunk át. Ez egy őrületes nagy baromság, ha nézzük azt, hogy egy ember mennyi ideig tud a munkájára aktívan, koncentrálni és produktívan dolgozni. Borzalmas nagy probléma abból a szempontból, hogy nincs perspektíva. Nincs az, hogy ha én ide jól dolgozom, akkor majd esetleg brigádvezető, meg szalagvezető, meg akárki lesz belőle. Tehát semmi nincs, ez egy lélekölő, embertelen hely, amit az új munkatörvénykönyvi módosításokkal még úgy próbálnak meg, hogy nagyon sok helyen most már szó nincs arról, hogy elmehet a dolgozó szabadságra. És van egy kérdésem, ha valaki tud rá válaszolni, legyen szíves, tegye meg. Egy olyan országban, ahol ennyi munkanélküli van, miért kell egy kósának Debrecenbe 17 beosztást betöltenie egyedül, hiszen 16 másik ember elől veszi el a munkát. Miért van az, és erre sajnos tudom a választ, hogy egy olyan országban, ekkora munkanélküliség van, akinek munkahelye van, az tudja nagyon jó, hogy éjjel-nappal dolgoztatnák, szombat-vasárnap, meg 16 óra, meg ilyesmi. Minek? Amikor a többinek nincs munkája. Tehát akkor szombatra, vasárnapra berendelek valaki mást, aki szívesen eljön, mert legalább két nap van munkája. Ez azért van, mert az adórendszerünk idétlen. Tehát addig, amíg az adórendszerünket nem alakítják át úgy, hogy ne legyen érdemes túlfoglalkoztatni embereket, addig igenis embernek lesz munkája, az agyonhajtják, családtönkre meg mögötte, stb. Még a többinek nincs. Köszönöm szépen, véleményt kértél, én csak szerettem volna. Két kérdés, hát egyet az egyik, hogy ahol ilyen szörnyű körülmények vannak, ki a fenntartója annak? Az egy önkormányzati fenntartás, ahol a rókantak dolgoznak? Vagy? Én nem tudom pontosan megmondani, de azt hiszem tulajdonosa van. A másik pedig, hogy bocsánat, ez már kell a mikrofon, mert egy kicsit hosszabb magyarázatot igényel, köszönöm, de ne menje, hogy ugye soha nem
merem fölteni ezt a kérdést, mert alapban mondják azt, hogy Krisztina magának könnyű, városban lakik, stb. Nem tudja, hogy a mezőgazdasági munka az mivel jár, hajnalban felkelni, micsoda nehézségek, nem lehet ott oda elmenni, nincs ünnep, nincs hétköznap, nincs stb. Állatokat etetni kell. De hogy, hogy ezekhez képest a megaláztatásokhoz képest, ami éri a falusi embereket akkor, amikor bemennek a városba és ott a szalag mellett dolgoznak. Tehát, hogy nem lenne jó mégiscsak a faluban maradni és gazdálkodni, tehát hogy akármilyen nehéz munka, de mégiscsak méltóság teljesebb, és ugyan kiszolgáltatott az ember az időjárásnak, meg ennek annak, de mégiscsak valamennyire a maga ura, és még ha csak ugyanannyit keresne meg, mint a szörnyűséges gép mellett, meg a közmunkával, meg nem tudom, akkor is valahogy én így érzem, hogy emberibb az egész. Arról nem beszélve, hogy a családok is, hogy azt látom, hogy erre kajnak a gyára szegény gyerekek ott maradnak meg, hogy be kell zötyögni a városba, késő jön haza egyik szülő, másik szülő, és hogy akkor mégiscsak a gazdálkodik valaki, akkor otthon van, jobban rá tud nézni a gyerekre, be tudja vonni a gyereket ebbe, abba. Tehát ne toljál le nagyon, hogy föltettem ezt a kérdést, de hogy erre mi a válasz? Az-e, amiket én elmondtam, vagy a második előadásom során, vagy más? Én személyesen azt tudom mondani, hogy én nem érem el a földet, úgyhogy ahhoz ott is úgy kell állapodni, így nem nagyon lehet mit kezdeni a termőföldet, de a probléma ott kezdődik az iskolában. Mondták az oktatást. Az én párom, és most nehogy agyonüssön valaki, szóval az én párom mezőgazdasági szakmunkás iskolába járt, és állattenyésztést tanult. És én magyarázom el neki, hogy néz ki a tyúk. Tehát szó szerint nem tudja, hogy mikor kotlik el a tyúk. Tehát ott tartunk, hogy már az oktatás, és itt a 8 osztályt értem, nem fektet hangsúlyt arra, hogy az ember tudja, hogy a hagymának melyik felét kell alulra, melyiket kell tenni fölülre. És nem is szoktat rá. Mert az egy dolog, hogy én tudom, hogy kell csinálni, hogyha nincs benne a mindennapi életemben, hogy ősz van, egy a saláta, egy a fokhagyma, egy a saláta, egy a fokhagyma. Tehát nincs meg a tudás egyszer. Itt ez az egyik probléma. A másik. Kellenek hozzá eszközök. Ma már a növényvédelem és a megmunkálás és a mag meg a palánta beszerzés nem egy egyszer. Én egy olyan településen élek, ahol nincs közlekedés, ahol nincs bolt, nincs kocsma, nincs posta, a postahivatalunk nincs egy napi járóföldre, tehát egyszerűen semmi nincs, egy héten egyszer van orvos, tütöttök a 8-9, kész. Tehát egy ilyen helyen nem tudod beszerezni a mindennapi kellékeket, ha el kell érte utazni, kire hagyod az állatot, kiengedik, mert ugye közlekedés csak reggel este van, tehát nem olyan egyszerű. Családok. Sajnos, ezt azt hiszem sokan tudjuk, itt Tolna megyében nagyon sok családnál az van, hogy az anya itthon hagyja az ápolásra szoruló nagyszüleit, a gondozásra szoruló gyerekeit, és elmegy ki Németországba a öregeket pelenkázni, mert valamiből élni kell. Falvak vannak mindenféle munkalehetőség nélkül. És a harmadik probléma, hozzánk a legközelebbi piac 25 kilométerre van Bolygáton. De itt mondta azt hiszem megint, hogy megszűnnek a piacok is. Tehát ezekkel az alapokkal nem lehet elkezdeni gazdálkodni. A valamikori paraszti gazdálkodás pontosan arról szólt, hogy megvolt a több generáció, a gyerek ebben belenőtt. Én nagyon félnék egy disznóhoz bemenni. Én 42 éves koromig városban laktam. Tehát most látnák egy disznót, és azt ápolni, gondozni kéne, félnék tőle. Tehát ebbe bele kell nőni. Ehhez újra vissza kell, és akkor vissza kéne adni a becsületét is ennek a munkának, nem csak az árát. Egyébként maga az elképzel is, igen, én is ezt mondom, hogy inkább otthon dolgozom, és akkor inkább megúszom kevesebből, de becsüljék meg a munkámat, és tiszteljék, amit teszek, és ne egy senkinek nézzenek, akire bárki ordíthat a munkáját. Köszönöm szépen! Más valaki van-e még, aki szívesen szólna, különös tekintettel erre a bizonyos kérdést, amit föltettem, tehát hogy a falusi ember gazdálkodhatna-e, hogy ki ennek az akadálya, tessék jöjjön. Szeretettel köszöntök mindenkit.
hallottam, nem azt hallottam én magam füleivel, amit szerettem volna. Nagyon szép volt a visszatekintés, nagyon jó volt a magyarázat, mindent megértettem belőle, de azt nem, hogy innentől kezdve tovább előre, hogyan visszatekintettünk, elég szépen megmagyaráztuk, hogy mi, hogyan van, és hogy miért nem fogunk tudni változtatni, ezt már most is tudjuk. Azon sem tudunk változtatni, ameddig nem veszünk a vezetőt, az országot, akire felnézünk és követjük, mondván úgy, mint a birka nyájt követik a szamarat vagy a pásztor. Röviden próbálom ezt mondani. Addig, ameddig kimondja egy miniszterelnök, nem nevezem mi név szerint, de úgy is fogják tudni, hogy elmehetnek a fiatalok, maradjanak az öregek meg a gyerekek. A másik miniszterelnök kimondja, hogy kalandbágyból mennek el az emberek, külföldre dolgozni. Hát csak fél millió ember, ugye körülbelül, hogy 100 000 dolgozik kint. Addig nem tudom, hogy kit kellene követni. Ez az egyik dolog. A másik dolog az, hogy elég szomorú, hogy ennyi ember kint dolgozik. Effektív, aki dolgozó, nem aki elmegy a munkáidra, aki dolgozó, mert a túlt is elvárják, hogy dolgozzon, az dolgozza itthon is. Lehet, hogy kevesebbet kereste, de az államnak jobb lenne, tehát fejlődne. Bár nem lesz munka, nem lesz munkás ember ebben az országban, ami úgy néz ki, hogy nem lesz. Mindegy, hogy magyarázzuk a fejleszt a dolgokat. Sajnos odáig kell jutni, amikor nem születik gyerek egy faluba, az a falu meghalt. Itt nincs munkahely, ez a falu meg fog halni. Lehet, hogy nem érem meg, mert koronára tekintettel biztos, hogy nem, de azzal számolni kell, hogy a föld az élet egyik alapja. Ez biztos. És kimondjuk azt, hogy külföldi állampolgár nem vehet földet. Na de kiszámít külföldinek könyörgöm. A statisztika szerint 520 millió ember vár arra, határinkon kívül, aki földet akar venni Magyarországon. Hogy védi meg ezt a magyar ember saját magát? Sehogy. Röviden ennyit akartam elmondani. A munkahelyteremtésünk meg talán odáig kellene visszanyúlni. Tetszett mondani a rendszerváltás, vagy mire nevezünk? Hát a váltáson ne beszéljünk, mert a rendszer olyan értelemben változott. A háború parancsolt az Eszterházi gróf, utána parancsoltak azok az elvtársak, akik, most meg parancsolnak azok a földbirtokosok, akiket a fönti vezető, a kezdeti úgy irányítottak és úgy segítettek, hogy oda jutottak, hogy nem egy mezőszívesi TSZ-nek, nem egy Simon Tini TSZ-nek, ahol dolgozott 500 ember, van annyi földterete, hanem 3 emberre van az a földterete. És azok az emberek miből élnek? Az az ember, amit megtermel és kiviszi a piacra, az utcára és el akarja adni, az gyorsan megtüntetjük, mert nem arra tudtál. Hát könyörgöm, ebben az országban így kell foglalkozni vele, a néni megtermel valamit, el akarja adni, és azt mondja, hogy nem arra tudtál, megtüntetjük. Tehát visszakanyarodva én egy szót szeretnék megmondani. Nem hallottam, lehet, hogy rosszul hallottam, vagy nem hallottam, nem volt előretekintés beszámolóban, sajnos én hiányoltam, hogy hogyan, mit lehet ezeken a dolgokon megváltoztatni, mert ha nem tudunk változtatni, és bármilyen ebben sorban, amiben eddig álltunk, akkor hogy elindulunk mi egy helybe, hogy nem haladunk előre. Már ha nagyon visszatekintünk, elindultunk 45-ben ott, hogy felszabadultunk, meg milyen jó lesz, azt ott tartunk, hogy nem is olyan jó lett. Most már túl vagyunk, a 60. éven, és nem fejlődtünk. Igen, kedves nagycsak, most már nincsenek, hála Istennek, szovjet tankok, tehát az asztalra lehetne csapni, ő tudatra lehetne ébredni, fel lehetne emelni a fejünket, és én végig, szombat délután, miközben 3 gyerekem otthon van, az idős édesapám kórházban van, én ide jöttem azért, hogy arról beszéljek, hogy ő tudatra kell ébredni, önbecsülése kell, hogy legyen a nemzetnek, és vissza kell vegyük a hazánkat, és nem lehet tovább lehajtott fejjel mindent eltűnni, mert én ebbe hiszek. Lehet, hogy más abban hisz, hogy oda tesznek egy főelvtársat, amit lehet követni, és aki majd megmondja, hogy mit kell csinálni. Én ebben nem hiszek, mert nem ez a tapasztalatom, hogy ez működne. Én szerintem az működik, hogy önbecsüléssel, öntudattal rendelkező emberek azt mondják, hogy eddig és ne tovább, és elhiszik maguknak, hogy ők ennek a nemzetnek a polgárai. Ez a mi hazánk. Itt mi vagyunk itthon, és nekünk kellene meghatározni azt, hogy itt mi történik. Én ebben hiszek, ezért én erről beszéltem.
János beszélt valamennyit a Jobbik programjára. A Jobbiknak van egy 84 oldalas programja, ahol részletesen leírja, hogy hogy óhajt munkahelyet teremteni, mit akar csinálni ebben az országban, le van írva részletesen az erőművek kérdése, a nem tudom, élelmiszerfeldolgozás, a mezőgazdaság jövője, stb. Szerintem akkor egy 5 percet még erről beszél, vagy mutasd be ezt a programot. Én szerintem nincs az a pártprogram, ami működni tud akkor, hogyha az emberek nem ébrednek öntudatra. Tehát ilyen értelemben szerintem kiegészítjük egymást, mert én azt a szellemiséget próbáltam megosztani, ami meggyőződésem szerint kell ahhoz, hogy a nemzet talpra álljon. János pedig a Jobbiknak a programjával támasztja alá, hogy amennyire a Jobbik kerül kormányra, akkor itt milyen intézkedéseket hozzának annak érdekében, hogy jó világ legyen. De szerintem nem lesz jó világ addig, amíg nem állnak össze az emberek, nem beszélik meg egymással, édes öregem, csináljuk már valamit, szövetkezzünk, vigyük piacra együtt az árunkat, menjünk el öten együtt a munkajogászhoz, és kérdezzük meg, hogy mi a fenét lehetne csinálni ezek ellen, a gyalázatok ellen. Amíg megszavaznak olyan polgármesternek, semmire kellő, addig nem lesz változás. Én ebben hiszek, és ezért beszéltem arról, amiről beszéltem. Sajnálom, hogyha ez önnek csalódást okozott. Jánosnak akkor javaslom, hogy foglald össze a Jobbiknak a programját. Köszönöm Krisztának, és köszönöm Gyuri bácsinak is, bár Gyuri bácsi építő szándékomat, én tudom, mit akar belőle kicsologatni, hiszen mi nagyon sok vitát meg beszélgetést folytattunk erről, és nagyon sok jó tanácsot kaptam tőle. Az előző fórumokat is igazából erre kihegyezve a Jobbik program, hogy Urányi Leventével csináltunk meg, és Gyuri bácsi inkább a többi embernek célzott rá, hogy valamilyen kevesebben voltunk, de létezik az a program, hogy kimondjuk, megoldjuk. Mindennek van valami alapja. Ennek két alapja van a programunknak, az egyik az elszámoltatás. Azért kell az elszámoltatás, hogy nem múlva vájkáljunk, hanem el tudjuk zárni azokat a csapokat, amiket most az úslágügy kapcsán megemlítettek, hogy Józsa úr pofátlanul kiszivattyúzta az erőműtől a milliárdokat. Gondoljanak bele, 6,6 milliárdot 10 év alatt, évi 660 millió forintot, azaz napi 1,8 millió forintot kaptak a cégei tanácsadásért, hogy földrengés biztos, hogy az erőmű. Ezért kell az elszámoltatás, hogy ezek a csapok el legyenek zárva, hogy az országgyűlésből kikerüljenek azok a politikusok, akiket a titkosítások védenek. Ezért kell feloldani a titkosításokat. Mi nem valóságsót akarunk, tűnjenek el ezek az emberek, tönkretették az országot. Így tudjuk elzárni egyszer a pénzcsapokat, és így tudjuk megteremteni ennek az alapját, hogy újra tárgyaljuk az államadósságot. Ez egyetlen kiútunk. Ez nem az ördögtől való. Nagyon sokszor ország újra tárgyalta, az elmúlt 24 évben azt hajtogatták, hogy mi kifizetjük. Egy ország akarta kifizetni, Ceausescu-nak a Romániája. Bele is nevettek magyarán szóval annak idején egészen a saját rendszerváltásokig. Görögország is megkapta a lehetőséget az adósság elengedésre. A Jobbiknál az egyik alaptézis, hogy ezt megcsináljuk, mert itt szabadul fel pénzünk. Évi 1200 milliárd forintot fordítunk adósságszolgálatra. Három évente föl tudnánk építeni egy komplett paksi atomerőművet, amiről most megy a vita. Három évente. Számolják ki 24 év alatt, az 8 erőmű, dupla blokkal. Annyi elment itt Magyarországon pénz csak az adósságszolgálatra. Ha le tudunk ülni velük tárgyalni, már pedig ők se bolondok, viszont akarják látni a pénzüket. Legalább egy részét. Már többszörösen visszafizettük az államadósságot. Ha le tudunk ülni velük tárgyalni, eredményesek lesznek a tárgyalások, szabadul fel pénz. És innentől lehet megteremteni a magyar gazdaság alapjait. Mert amíg ebben az adósság spirálban vagyunk, ez ugyanaz, mint a devizadósság kicsiben. Egyre többet törlesztünk, egyre több az adósságunk. A számokkal ismétlenül az elején kezdtünk. Fölemésztette a Fidesz kormánynak a propagandája, meg az egész programja, a komplett magányügyi pénztári vagyon, az enyémet, az önökét, mindenkiét. Plusz évente 1200 milliárdot beletörlesztettek, keretítsük fel az 5000 milliárd, a magányügyi pénztári vagyon az 3000 milliárd, beletörlesztettek az államadósságba 8000 milliárd forintot, és 19000 milliárd forintról 23000 milliárdra nőtt. Ezt gondolja mindenki végig. Mi történik? Miért nem működik a magyar gazdaság? Lehet itt közmunkaprogram, lehet itt bármi, amíg ezt a bilincset bele ütjük a magyar gazdaságba, nem történik velünk semmi. És erre van alapozva a Jobbik programja, és egy másik nagyon fontos dologra, a külgazdasági kapcsolatokra. Mi azt mondtuk, azokon az ajtókon kopogtassuk, ahol fogadnak minket.
ahol nem rabszolgának néznek minket, de nyugati multi, mert valljuk be, a fejlett világnak csupa dolgok multiai néznek minket rabszolgának, a keleti piacokat pedig önként adtuk fel. Vannak itt régi bőrgyári dolgozók, mindenki tudja, abban a pillanatban, hogy a magyar bőripari képviselet bezárt Moszkvába, a németek már ott voltak. Elvesztettük az összes piacunkat, és csak akkor ebben az országban érdemes termelni, hogy a jóvi problémát kiadja, ha újra nyitjuk a piacokat. Ha van piac, jelentkezik fog a termelő kapacitás. És a felszabadított pénzből a Jobbik létre fogja hozni a vidék bankját. Kikerüljük abból a csapda helyzetből, hogy a vidéki ingatlan semmit nem ér, nem kap rá a vidéki vállalkozó semmiféle banki hitel. Ez nem zsoro kamatos hitel legyen, egy normál gazdasági kamatozási hitel, amit ő majd visszatermel, és az államnak úgymond legyen ez nulszaladós, ne legyen ott extra profitja. Ezt ígérjük a programunkban. Ha innét el tudunk indulni, érdemes lesz újra Magyarországon termelni. Vidéken, városban, mindenhol. És ez a bank ez úgy működjön, ismerve az elmúlt 24 év helyzetét, nem az, hogy tőkeszegények lehetünk, el vagyunk adósodva. Ez a bank, ez kockázati hitelezést fog folytatni. Felmérjük. Aki ismeri az iszlám bankrendszert, az így működik. Kockázati hitelezést folytat, felmérjük, hogy amivel be akarok vágni, az átverés egy működő gazdasági dolog. Ha működő, a bank kockázatot vállal, az állam kockázatot vállal, és nem úgy szedi le a haszot, hogy ultramagas kamat formájában, hanem a másodlagos csatornákon keresztül. Ha önöknek megy, megy a vállalkozások, megy a kis cégük, vagy dolgoznak ilyen helyen, költeni fognak. Ez egyik pálya. A másik pálya, gondoljuk végig, ez nagyon sok helyen elmondja Vona Gábor is, bevegyünk itt egy Tesco-ba, bevegyünk itt az Audihoz, megkérdezik, mennyit keresnek az alkalmazottak, és nagyon meglepődünk, hogy egyötörít, egytizedít Nyugat-Európában. Ugyanazok a munkakörülmények, ugyanazok az előállított termékek, ugyanazok az eladott termékek, nagyon hasonló áron is, mégis sokkal kevesebbet keresnek. Itt, amit Krisztina is említett, 80%-os bért a kereskedelmi multiknál a magyar dolgozóknak a nyugati bérszínvonalhoz. A liberálisok rögtön felvisítanak, hogy el fognak menni. És akkor emberek egy piaci alapú világban élnek. Ekkora piaci részt boldog leszünk, ha nem töltünk be. De ha mi nem töltjük be, akkor ezért a 80%-os bérért be fogják mások is tölteni. De én azt javaslom, és a Jobbik is azt javasolja, be fogjuk tudni tölteni. Mert ez egy mesterségesen létrehozott állapot. Nézzük meg egy fontos dolgot, Krisztina is említette, a magyar vállalkozásokat támogatni. Már tudjuk számszerűsíteni, mert a többi pár azt mondja, hogy nem kell számokkal dobálózni. Minek? Az emberek nem értik. Ki lát bele a számokba? Nagyon egyszerű példa, mindannyian belelátunk a saját pénztárszánk alapján. Ma Magyarországon, ha egy magyar kisvállalkozó akar munkahelyet teremteni, ha oltári nagy szerencséje van, jó esetben, több éves időtartamra, minimum 2-re 1,1 millió forint állami támogatáshoz tud jutni munkahelyenként. Jó esetben, amíg egy multi, végignéztük, 5 évre 18 millió forint állami támogatást kap egy munkahelyért. Ilyen háttéralapot kötöttek. Ezek az úgynevezett stratégiai szerződések, úgymond a részletei. Számolja ki mindenki. Önök közül. Ha kapna 18 millió forintot, hogy a saját vállalkozásához felvegyen valakit dolgozni, tudna belőle munkahelyet teremteni? Tudnánk ám? Sőt, még hasznunk is lenne rajta. Nem sírnánk tele a világot, hogy milyen szemét a magyar adórendszer, hogy a multimit akarja megvágni, főleg ez a szemét Jobbikat kivágna minket a világból. Köszönjük szépen, ennyi pénzből mi is tudunk boldogulni. És ami a következő dolog, Krisztina is elmondta, a mezőgazdaságban megérje termelni. Progresszív támogatási rendszer. Van egy szint, ami hobbi kategória, van egy termelőszint, ahol meg lehet élni földből, állattartásból, legyen az méhészet, bármi, egy normál szintig normál támogatás, majd ahogy elkezd ilyen csányiféle gigaüzemmé válni, úgy forduljuk a támogatásokat vissza. És van egy plafon, amit nem a törvény szok meg, hogy hány hektárod lehet, meddig tudsz gazdálkodni, meddig kapsz úgymond támogatás. Ha fölötte akarsz profitálni, dolgozz el, a támogatást már nem kapsz érte. Ez a magyar gazdaság rákfenéje. A következő, itt a támogatásokkal arányosan, ez is benne van a Jobbik programban. Az adott ágazat, például a mezőgazdaságnál, az adott földterület, munkahely teremtő képessége. Szintén pár is szeretné kihagyni. Én Lányán professzorral úgymond beszélgettem, dolgoztunk is egy kicsit együtt, ő hozott egy nagyon jó példát. Itt van a szomszédban nekünk, nem kell elmenni messzire. Dunaföldvár, bioetanol üzem. A bioetanol üzem, megnéztük a munkahely teremtő képességét. Mint a szántóföldi kultúrában dolgozó emberekre, mind az etanolizált dolgozóit egybevettük, és megnéztük, hogy egy munkahelyet hány hektár föld teremt.
174 hektár földterem, biotermel esetén egy darab munkahelyet, termelés és feldolgozás. Hát számoljuk ki, hogy Magyarországon az adott földterületből hány munkahelyet tudnánk ilyen pazarlással teremteni. Ad kettő, élelmiszer alapanyagból csinálnak üzemanyagot. Ez őt elküzelnék a kukoricát a kályhában. Ez az abszolút pazarlás. Megnéztünk másik ágazatokat, például szántóföld, zöldség és gyümölcs termesztés, ha van piac. Ez nagyon fontos, ez a piacok. Egy hektár per egy munkahely. És ez csak a termelői oldal. A feldolgozás még nem is vettük be. És ezt emlékből kapott dolgok. Megvizsgáltuk a lengyel mezőgazdaságot, meg a franciát. A francia szerintem senki sem fogja rámondani, hogy versenyképtelen. A lengyelnek a versenyképességét úgy tudjuk megállapítani, hogy elmegyünk egy boltba és lehúzzuk a termékekről a magyar címkét, és ott lesz alatta a lengyel. Kiszorítanak minket, mind a tejágazatban, mind a húságazatban, mind a feldolgozott húsoknál. És miért? Amit Krisztina elmondott. Kis családi gazdaságok, pokoli a rugalmasak. A vásárnál nem rakták ebbe a körében nyomát, na, ami most. Nincs haszon, mész a kerítés mellé, nem úgy, mint a múltig az alkalmazottakat. Nagyon gyorsan tudnak reagálni a változásokra, és mi ebben jó példát látunk. Ezt meg kell támogatni azzal a pénzzel, amit az adósságrendezés részéről mert el akarunk vonni, hogy becsületesen hasznosuljon. Köszönöm szépen! Eddig tartott körülbelül, ami időnk volt. Én maradok még egy picit, ha valakinek kérdésem van hozzá, így a fórumon túl, akkor azt kimondtam feltehetni. Egy kérdés még lenne? Igen, ez rövid, nagyon rövid. Azt szeretném én kérni, hogy az, hogyha egy mód van rá, akkor az itt felvett videót, azt valahogyan lehessen elérni az interneten, mert számos ember van, akit szeretnék ezekkel ellátni, például. Gyulasi a barátom, hogy azért vette fel, és mindig lelkesen felteszi YouTube-ra, úgyhogy van itt az országnak azt, hogy Morvai Krisztina Simon tornya, ki fogja adni. Jó, rendben, köszönöm. Ennyi. Mennyi dolog lesz? Pár napon. Még szólhatok nagyon röviden itt a végén. Az úrnak a felvetésére szeretnék reagálni, nem tudom, mit van-e még, aki az előtt elmondta. De ha nem, akkor is. Bereg Gabriela vagyok, nem Simon Tornyai Paksról jöttem. Az a legnagyobb probléma, hogy önök itt mindannyian végighallgatták, amit Krisztina mondott, hogy János mondta. Igazából, amíg nem választunk meg egy olyan pártot, aki végre fog hajtani olyan programot, ami nekünk jó, addig nem jutunk előre úgy, ahogy az úr mondta. Fel lehet itt sorolni a dolgokat. Én a másik oldalon állok, én nem mezőgazdász családból származom, iparosok voltak az őseim, hajósok, stb. Én nagyon szívesen megvásárolnám a sertéshúst, imádom, a frissen vágott disznóhúst, amit akár le is vágnának nekem a gazdák. Megvenném a tojást, a tejet, nem kell nekem a Tesco-ba menni, sokkal jobb minőségű kaphatnék meg háznál. Amíg nem tud nekem eladni a szomszéd asszony 30 darab tojást húsvétkor, mert azt mondja, hogy meglátja valaki és följelentik, vagy a kölyelnál, vagy ANTS, vagy nem tudom, hogy hívják most, vagy az adóhatóság jön, hogy illegálisan haszont szerzett, addig én nem tudom megvenni tőle, de megvenném szívesen. De amíg valakit meg nem választunk, olyat, aki ezekre hoz törvényeket, aki megváltoztatja mostani rossz törvényeinket, addig nem lesz semmi. De amikor én azt mondom valahol jobbikos, akkor azt mondják, hogy neonáci meg rasszista. Kikérem magamnak. Vannak zsidó barátaim is, meg cigány barátaim is. Emberek. Ugyanolyanok, mint én, dolgoznak, boldogulnak, stb. Nem akarnak minket itt bankokkal elnyomni, stb. Hanem élik az életüket, itt vannak közöttünk. És magyarnak vallják magukat. Nem vagyok se neonáci, nem vagyok se rasszista, semmi, de itt kéne lenni a tömegeknek, el kéne olvasni. És ha valaki azt mondja, hogy jobbik, akkor a programot kéne megnézni. Meg lehet nézni a Fideszét is, meg lehet nézni az MSZP-jét, meg akárkit. Olvassák el! Van, nincs. Én nem találtam. El lehet olvasni. És ezen kellene változtatni. Én úgy gondolom, hogy addig, amíg tényleg össze nem fogunk, amiről a Krisztina beszélt, magunktól, alulról, addig nem fogunk tudni változtatni. Most nyilván mindenki mindenhol tudja, hogy a jelenlegi hatalom mindenhol próbálja háttérbe szorítani, elnyomni az ilyen törekvéseket. Tök mindegy, hogy párt mellett vagy pártól függetlenül próbálnak az emberek összefogni.
Ezt kérem el meglátni. És nem tudom, hogy önök például hány szomszédjuknak merik elmondani, vagy hány emberrel beszélik meg a faluban, vagy a kocsmában, vagy egyéb helyen nyíltan ezeket a nézeteiket. Azt tapasztalom, hogy a magyar ember már nem mer egyszerűen nyilvános helyeken ilyen dolgot szóba hozni. Vannak munkahelyek, ahol megtiltják, hogy politikáról beszéljen az ember. Én ennyit szerettem volna elmondani, köszönöm a figyelmet. Én teljesen egyetértek a hölgyel, és nagyon köszönöm, hogy ezt elmondta, és János ide is súgta neki, hogy te jó, tényleg az emberek kezdenek tűzbe jönni, mert hogy erre lenne szükség, pontosan erre a hangra, meg erre a szemedére, meg lelkesedésre, meg a tüzet másba is felcsiholni. De csak hogy a kárhányi csomót keresek, hogy az ördögügyvédje legyek, azért hadd mondjam, hogy például az a szomszéd az, hogy kiváltatni egy őstermelő igazolvány, amivel 600 ezer forintig tudomások szerint, ugye jól gondolom, te vagy a mezőgazdász, adómentesen lehet a hipotékáját eladni. Tehát azért legalább a meglévő lehetőségeket ki lehet használni, és mondjuk a helyi jogi szervezetek, meg egyáltalán a mozgalom nagyon fontos szerepe lenne az, hogy tanácsot adjon abban, hogy igen, van-e, hogy őstermelő igazolvány, igen, az mivel jár, az nem egy nagy dolog, nem egy nagy bürokrácia azt kiváltani. A helyi jogi szervezetek, mozgalmak segíthetnének a termelőpiacok megszervezésében. Ez a Jobbik napi mozgalomnak egy nagyon-nagyon fontos feladata lenne, és maradna, akár kormányra kerül a Jobbik, akár ellenzékben marad, ez szerintem nagyon fontos lenne. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, hogy eljött, és nagyon köszönöm Krisztiának, hogy megtisztelt minket ezzel a fórummal, hogy lejárt az idő, eddig véreltük, úgymond a termet. További szép estét kívánok mindenkinek.